könnyűrejt. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni. Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. A Klassz FM-en. Pontosan negyed hét van, csak halkan, mert a kicsi Beli még ébredezik. Igen, hogy felébredjen a gyerek otthon. Meg az apukája is óvatosan aludjon még. Igen, mondjuk most így, amíg még nincsen rutin, akkor én azt javasolnám a Sebestyén családnak, hogy egy nagyon picit azért korábban ébredjenek fel, hogy még oda is érjenek, hogy ha esetleg belekalkulálnák mondjuk a reggeli dugót, akkor mondjuk egy pontos iskolakezdés nem ártana, főleg így az első napokban, hogy azért ne azt a hagyományt kövessék már otthon a gyerekek, amit egyébként apu szokott itt tolni reggelenként. Hát lassan azért ébredezzetek, fogmosás, a csipát kitörölni a szemből, finom reggeli, hogy legyen elég. Így van, nem csak egy rossz álom volt az, hogy a gyerek iskola életté vált. Bizony, elröppent ez a 6 év vagy 7, sítsúgy egész gyorsan. Szevasztok, jó reggelt! Jó reggelt kívánok mindenkire, elkezd itt a Morning Show egyelőre Rákóczi Ferivel és Vadon Janival, de természetesen később majd csatlakozik hozzánk egyre először is az éteren keresztül, aztán meg majd itt személyesen is Sebestyén Balázs, akinek ugye eljött ez a fantasztikus nagy pillanat az életében, hogy a gyermeke, a nagyobbik gyermeke iskolába megy ma. Sebestyén apuka, készülődjünk, kapkodjunk magunkat, lesz néhány ellenőrző telefon majd a mai reggelen, illetve hát azt beszéltük tegnap a főnökkel. Hát, hogy nagyon aranyos volt. Nyugtával dicsérd a napot, tehát hogy ezt beszéltük meg, hogy mi majd hívni fogjuk, és akkor majd beszámol nekünk a készülődésnek, az elindulásnak, meg az odaérkezésnek a különböző pillanatairól. Hát ezek ugye, ahogy mondtuk az előbb is, ezek történelmi pillanatok a család életében, de hát majd meglátjuk, hogy ebből mi fog összejönni. Igen, nem érek rá, hagyjatok békén, megint nincs semmi, úgyhogy meglátjuk, de ez a terv, és aztán jön be olyan 8:30 körül, remélhetőleg beér majd Balázs, és akkor együtt folytatjuk. Egy a biztos, hogy elérkezett a szeptember elsője, elérkezett az iskola, bizony. Elérkeztek a nyugodt napok a szülők számára, amikor nem kell azon gondolkozni, hogy hova teszed a gyereket, mit csinálsz, mivel foglalod le, hogy készül el, nem tudom, micsoda, és egyébként is most már legyen iskolás reggel 8-tól legalább délután 4-ig. Már akinél nyugodt napok következnek be, mert ott például a Vadon családban, ahol egyik a gyereknek a rabszolgálja a szülők, ott nem lesznek annyira nyugodtak ezek a napok. Ráadásul nálunk már az történt, hogy tegnap Vadon virághajnak a valamilyen okból kifolyólag, nem tudom miért, biztos hajt valami szorgalom 5-ösre, ami eddig nem jött még neki össze a 8 év alapján, vagy a 8 év alatt elvállalta az ügyeletességet, úgyhogy ő már most például 4-8-ra ment az iskolába, nem is 8 órára, vagy 3-4-8-ra, mert hogy ügyeletesek lesznek. De mi van virággal? Nem tudom. Mi történt? Nem tudom. Megőrült, és azt mondja, hogy most kell bele húzni. Hát gondolom, ki akarja még próbálni ezt így utoljára. De hogy milyen az, amikor... Nem, ő már volt így korábban is, szeret egy kicsit így hogy hívják, hogy légy őrmesterkedni. Igen. Találkozott 2-szer annával, aztán valami hát megfertőz. Figyelj, nem könnyű senkinek az élete. Jaj, tegnap este gyerekek, ez a macera, hogy akkor apa nekem fáj a hasam, mondom, kicsi, hát ez fantasztikus, nagyon sajnálom, de hogy mit tegyünk. Nem tudom, valami, én nem tudok még lefeküdni, aludni, ez volt figyelj, 3-4-9-kor. Olvas még, jó, mondom, elolvastunk 4 mesét, tehát 3-4-8-tól 3-4-9-ig mesét. Hideg panna, le kell feküdni, aludni, mert reggel iskola, jó, akkor bement. Jaj, apa, nekem pisilnem, gyereki, jó, menj vissza, apa, én szomjas, gyereki, menj vissza. Azt a kamuzást, ami tegnap este ment, ezt egyszerűen nem hiszitek el. Csalta az időt, nagyon. Megpróbált még valamit megmenteni magából, ugye a nyári szünetből, de hát sajnos... Ennek vége. Ennek bizony vége, úgyhogy nem is tudom, hogy hány ezer vagy hány százezer diák mehet ma reggel vidáman, vagy kevésbé vidáman az iskolába. Én megmondom őszintén, hogy annak idején nem vártam azért a születek a végét, vagy legalábbis olyan tekintetben, hogy akkor találkozhattam a haverokkal, akikkel mondjuk egy végignyaratak az egész 2 hónapot, nem nagyon találkoztunk egymással, kíváncsi voltam a csajokra, hogy mennyit változtak, még gömbölyöttek az elmúlt 2 hónapban, mondjuk ez már ilyen 6-tól kezdve vált mondjuk ilyen rendszeres projekté, de hogy itt tök jó volt itt újra találkozni velük. Nem tudom, hogy mostanában a gyerekek mennyire örülnek ennek, én a gyereken nem láttam annyira ezt a mindent elsőpről
örömölt, ő azért még egy hónapot ráhúzott volna rá nyári születre, igen, de hát nem tudom. Szóval így vidáma vagy kevésbé vidáma. Szerintem azok, akik mondjuk két-három utcára mennek el csak, azok talán egy picit vidámabbak, aki mondjuk egy ilyen fél órát, vagy egy órát, vagy talán még többet utazgat azért, hogy iskolába mehessen, meg tanulgathasson, azok szerintem nem annyira örülnek. A főváros biztos, hogy őrület lesz. Az biztos. Ilyenkor szeretem azt, aki vidéken lakik. Ilyenkor érdemes tényleg ráhagyni egy negyed órát, 20 percet. Biztos, hogy el kell indulni korábban. És ugye az van, hogy minden egyes szeptember 1-én újra kell írni a budapesti közlekedést, mert azoknak is, akik egyébként tavaly ugyanabba az iskolába jártak, ahova most, ott most egy útfelbontás, egy kis terelés, egy kis járdaszigetépítés tökre át fogja írni. Tehát te tudtad, hogy tavaly elindultál mondjuk 7 órakor, és akkor benn voltál 7:50-re, az most biztos, hogy nem úgy lesz, mert valami van benne. Óriás káosz lesz. Biztos, az elkövetkezendő egy-két napban, sőt megkockáztatom a jövő héten is, még káosz lesz mindenhol a városban. Tegnap összerakosgattuk a könyveket is, megosztottuk a munkát egymással, persze anya bekötött, én meg levagdostam a felesleges ilyen nylon darabokat róla, belenéztem a 8. történelem könyvbe, Jézusom, már előre sajnálom a gyereket. Kemény, tehát, vagy ők se tudják, hát, még figyelj, mit tanulnak. Na most egy-két kis anyagtól eltekintve olyan szinten hagyott hidegen az egész, olyan szinten, tudod, basszus, tehát, hogy olyan szinten kiveszik abból a tantárból a romantika, hogy az volt a történelmek romantikája, de a 8. törinek nem volt. A 8. töri, ugye amikor mi voltunk, akkor mi 56-ig tanultuk, tehát ott így el volt igen, a lántva, igen, emlékszel? Igen, és egy picit el volt masszatolva, igen, ott a lényeg. Igen, az 56-az már csak így átfutottunk. De az volt így körülbelül a hát mit tudom én, még ez a szockos érából még egy-két dolog így beesett, de úgy így kb. Annyi. Náluk már azt mondja, hogy az 56-os események, azok az elején fognak már így szóba kerülni, és akkor utána meg, hát... Meg hidegháború, meg minden. Jézusom! Igen, a közelítőt itt tanulni az nem annyira izgalmas. Nem, 56 előtt volt a hidegháború, mert ez 47-től van. 47-től volt hidegháború, Churchill Fultoni beszédétől. És akkor utána 56, igen, és igen, utána pedig a igen, és akkor utána pedig a dicsőséges. A dicsőséges évek. Jézus, a szegény gyerek, na mindegy. Ez csak a nyolcadikosokat érinti. Szörnyű, igen. Ti még elsősök, ti még tanuljatok írni és olvasni. Körülbelül így vagyunk vele. Az biztos, hogy van tantárgy, meg van egy csomó minden, amit most újra kell majd szokni, de egyébként a szülőkön is ott a teher. Újongó SMS-eket várunk, aki úgy érzi, hogy ez most tényleg a felszabadulás pillanata, mert a gyereket elfoglalod, akkor már meg is írhatjátok nekünk a 0676 45 000 számra, meg persze, ha bármilyen olyan probléma van, ami mi nyilván nem tudunk segíteni innen a stúdióból, viszont szívesen meghallgatjuk, akkor azt megtehetitek. Az első hozzászólás például, hogy majd suliba is küld egy SMS, Balint, még egy zenét. Igen, tényleg, teljesen jogos. Mint ahogy Zsülnek szokta itt reggel. Még egy zenét, Benny. Benny, légy szíves, úgyhogy nem tudjuk. Az biztos, hogy a legizgalmasabb azoknak, akik most mennek először iskolába, tehát az elsősöké a legjobb. A Panyesszal is tegnap beszélgettünk, mondta, hogy jó, apa, hát már most tudjuk, hogy néz ki, pedig másodikos a gyerek, tehát tudjuk, hogy néz ki a történet, úgyhogy ez már megszokottá vált. Hát egy párszor beszéltünk is erről már, hogy ez nem lesz szerintem akkora dráma a számukra, mert az első év azért szerintem nem annyira durva, ott azért még ilyen játékos formában kezdenek el tanulgatni, komoly számokérések nem is nagyon vannak, hogyha vannak olyan szerencsések, akkor általában azokkal járnak egy osztályba, vagy fognak majd egy osztályba járni a gyerekek, akikkel amúgy, mit tudom én, nagy csoportba jártak az óvodában, ha szerencsések. Ha kevésbé szerencsések, akkor totál idegen arcokkal fognak csak találkozni. Nem hiszem, hogy akkora trauma lesz. Azért ez még jó buli az első év, aztán majd másodiktól kezdve majd. Most mi van azzal, hogy például 30 perces órák lesznek? Tudtok róla? Valaki szülő írja. Igen, meg 4 napos munkahét. Nem, az van, hogy Isten, de szép lenne, hogy az elsőben és a másodikban lehetősége nyílik a pedagógusnak azt mondani, hogy nem 45 perces az óra, hanem tulajdonképpen 30, és az utolsó 15-ben még benn kell lenni, tehát ki nem engedheted a gyereket, de ott el lehet játszani, meg mit én könnyebb dolgokat adni a srácoknak, valahol így fognak tanítani elsőben és másodikban. Tehát van egy-két változás. Biztos valami jóléti társadalom. Nem, állítólag nálunk van, vagy az alternatív iskolák. Nem tudom, nem vagyok benne biztos. Van egy közlekedési infónk, ezt gyorsan megmutatjuk. Lesz rockzene, már kérdeztétek. Lesz egy picit, majd lendületesebben kezdjük el szerintem ezt a mai napot egy kicsivel, mint ahogy egyébként szoktuk. Igen, a tegnapi Induljon a Banzá is nagyon jó volt, a Bonanza Banzájtól, amit szerintem már Ákos se hallgat meg annyira szívesen, és legfeljebb az Artisztius utalása miatt, de ma egy picit talán megadjuk majd
a módját, hogy mit fogalmazza. Ákos hírmagazinja után lesz. Természetesen, jó? Így van. Már most előre elkezdhetek utálni, Ákos szereti. 102-es Kavics trafi letenye irányába az M7-esen, M1-es 85-ös kilométer felüljáró sebességmérés, 132 az M7-esről, középen a korlát mellett mind a két oldalt oda-vissza mérik, M1 87 Győr felé, természetfotósok. Tehát a Trafipax az elindult, a trafipaxozás, ha bármilyen egyéb információ van, azt megvárjuk nagy szeretettel. Lesz egy nagyon fontos esemény a hétvégén, és azért szeretnék előbb menni a dolgoknak, hogy semmiképpen se sikkadjon el a dolog. Egy pár hónappal ezelőtt ez egy jótékonysági rendezvény, az Üllői Sportcsarnokban fogják rendezni. Van egy Sarkadian nevű kislány, akiről már beszéltem egy pár hónappal ezelőtt, ő leukémiás, és most a hétvégén rendeznek majd szeptember 4-én. Tehát még egyszer az Üllői Sportcsarnokban egy rendezvényt az ő megsegítésére, mert hogy jelenleg is sajnos leukémiásként ugye kemoterápiás kezelésnek van kitéve, hát ez egy borzasztó dolog, nem is nagyon szeretnék részleten, nem szeretnék lerontani ezzel a ma reggelt, elég baj ez neki. A lényeg, hogy lesznek mindenféle ezzel kapcsolatos ilyen kis rendezvények, lesz egy futszál meccs is, amit mindenképpen meg lehet nézni, lesz majd árverés is, és az ebből a jótékonysági rendezvényből befolyó összeget majd az Annácskának a gyógykezelésére fordítják, tehát hogyha valaki teheti, akkor szeptember 4-én látogasson el az Üllői Sportcsarnokba. A szomorú, az eset az, igen, az mindig szomorú, ez viszont nagyon jó, hogy van ilyen összefogás. Nagyon fantasztikus, hogy emberek azt mondják, hogy akkor odaadjuk a sportcsarnokot, elmegyünk, fellépünk, adunk tombol a tárgyat, vagy nem tudom, tök mindegy, tehát hogy mindenki tud valamivel segíteni, úgyhogy akkor menjetek ti is, aki arra jár. Egészen konkrétan egyébként a Ferencvárosnak a futszál csapata fog majd összecsapni az Üllői házi bajnokság bronzérmesével, a termék csapatával, tehát még egy látványos kis rendezvény is kapcsolódik majd ehhez. Lehet jelentkezni a fekete-fehér igen nemre, 2-1 az állás a javunkra, úgyhogy javíthattok, vagy akár mi megnyerhetjük a hetet. Gyorsan megmutatjuk, hogy miről beszélgettünk a tegnapi reggelen. Persze, és akkor utána majd a hírmagazin után lesz a rock zenénk. Tegnap arról beszélgettünk, hogy Rióban rekedtek a kenyai sportolók, ami hát természetesen mi megpróbáltuk elképzelni, hogy azért lehet ennek előnye is, de inkább hátránya, mert szegények nagyon rossz helyen vannak. Ugye ráadásul a KOB, a kenyai olimpiai bizottság időközben feloszlott, szóval nincs, aki hazahozza ezeket a szegény fiúkat. Fölhívtuk az utazó majmot, Ákost, aki nagyon-nagyon olcsón szokott volt a repülőjegyeket hát felkutatni, de szegény nem tudott jó hírekkel szolgálni számukra, tehát vagy gyűjtögetés, vagy megvárják az új KOB kenyai olimpiai bizottság felállását, és akkor ők hazahozzák majd őket. Ákos egyébként a hosszú időt a legnépszerűbb vendégünk, vagy egykori vendégünk itt a Morning Show-ban, folyamatosan naponta érkeznek a webmailünkre, még mindig e-mailek, akik amikben érdeklődnek az ő blogja iránt, nyugodtan írjatok egyébként, hogy utazom majd blog. Igen, szóval, hogy nem egy nehéz rákeresni. Semmi extra, de egyébként, ha valaki rákérdezen, megírjuk. Nagyon szívesen. Beírod, az is egyszerű. Na, jelentkezni a játékra, meghallgatni az ismétlést, a híreket, meg a rockot. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! Skulo in the house, írja a hallgató. DJ Skulo a házban. Jaj, de köszönjük szépen. Új Istenem van, vadon hívő lettem. Na, végre így kell ébreszteni. Köszi, srácok. Végre valami használható zene. Akárki intézte el, köszönöm. János volt, bármilyen meglepő. És egy hallgatói reakcióról még beszámolunk. Ugye ritka pillanat az, amikor látjuk is a hallgatót. Ez kitelepüléseken szokott lenni. Nagyon jó arc volt. És itt a stúdió előtt ment el egy fülessel valaki a fülében. Hallgatta a rádiót, megállt az ablak alatt, villa föl. Ördögvilla, mosolyogva, igen, egy picit headbangelt, és tovább ment. Így kell ezt csinálni. Jaj, gyerekek. Jó kis Walter Dreamen szám volt egyébként, a zenekar melodikusabb oldalát megmutatva. Ez a melodikusabb. Igen, ez. Na, akkor azt hiszem letöltöm, hogy... Kárcosabb dolgokat is szokott csinálni. Figyelj, megszólalt a gitár, én azt mondtam, hogy mégiscsak ez a hangszer, gyerekek. Uh-huh. Tehát lehet itt a számítógépen bingizni, azért ez, hogyha a kemény férfi a kis terpezben odaállnak, picit lelógatva a gitárt, megfogják a jó riffet, és akkor
dupla lábdobbal alákísérjük, egy picit férfias hang, mellszőrzet kivillan, ha van neki, nem tudom, nem ismerem a fiatal embert, nyilván nem borotválja, azért az úgy oda csak. Ő egy borotválos? Igen, ő már jobban fésül, illetve nem jobban fésül, a haj az nincsen. Rockstarok közé tartozik. Teljesen belefér. A Metallica rövid hajjal ugyanúgy játsza az Enter Sandman, mint hosszú hajjal. Tehát, hogy ebben nincs semmiféle probléma, semmiféle dolog. Ezt az iskolás elsősöknek küldtük. Igen, hogy ne késsetek el. Erre mindenki szeretem felébredt ugyanúgy. A Rihanna is jó egyébként, hallgassa, ki szereti. Lesz majd az is biztos, 10 után a Csabinál. 9 perc múlva lesz 7 óra. De csit, ki van csöndben ma a stúdióban? Balázs. És miért van csöndben? Mert nincs itt. Uh-huh. És hol van? Otthon alszik. Szerintem abszolút alszanak. Annyit tegyünk meg, 7 óra után ki, figyelemben kísérjük majd a Sebestyén család életét, egy élménybeszámoló. Annyira el fognak késni már az első nap. Tuti. Biztos, hogy tuti. Azt se tudják, hogy merre kell menni rendesen, szerintem biztos. Bár a Balázs azt mondta, hogy egyszer lepróbálta a dolgot, de az nyáron volt, uh-huh. és napközben. Tehát, hogy most egész más lesz a dolog. Csak egy ilyen riasztást küldjünk rá. Jó? Egy csörgés. Nem volt elég az Altered Dreamers? Ja, nem, biztos, hogy nincs bekapcsolva. Biztos, hogy nincs bekapcsolva, megnyugodhatsz. Zsül, te hajlamos vagy tárcsázni? Köszönjük szépen. Csörögjünk rá. Csak annyi, hogy hogy vagytok, mi van? Óriás kapkodás. Biztos vagyok benne. Még nem pakoltad össze, hát tudtál. Garázsajtó nem nyílik, autó nem indul. A gyereknek a cuccai nincsenek összekészítve. Sportfelszerelés, vinni kell tegnap, hogy megnéztük. Rossz gyereket ébresztenek. Noel. Nagy a baj. Nagy a baj. Hívjatok majd nyugodtan, majd persze, mert beszámolok minden percéről a reggelésnek, illetve iskolába tartásnak. Aha, nyilván. 10 utáni megbeszélés rövid részletét hallották Vador Jánostól. Isten. Srácok, figyeljetek. Annyira tudtam, hogy ez lesz. Figyeljetek, az lesz, hogy én otthon maradok, jó? Mert uh-huh. mégiscsak első a gyerek. Így van, persze. De hogy állandóan hívjatok föl. Hívjatok nyugodtan, ott lesz nálam a telefon, és akkor tényleg, de te, egy élő közvetítés lesz. Reggelünkről. Mégiscsak egy nagy nap, meg szeretném osztani a hallgatókkal, akik nagyon fontosak a számomra. Hát egy csomó olyan gyerek van, mint az enyém, aki most megy először. Nem gondoljátok, hát hogy olyan lesz, mint hogyha éppen most szabadságon lennék. Hát tudjátok, hogy korán kellek. Vicceltek. Adok a gyereknek reggeli. Na jó, 7 óra után megpróbáljuk megint. Ez a hajó elúszad. 6 percen 7 előtt jöjjön a játék. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Jó számot hívtunk az előbb, Zsül. Igen? Uh-huh. Jó, köszönöm szépen. Na, azt mondja, hogy már is itt van velünk Móni, jó reggelt, szia! Sziasztok! Szia, Móni! Te tényleg egy kocsmában vagy? Igen, ott dolgozom. Istenem, a két helyi kocsma, megígérem, hogy benézek egyszer. Hát gyere, szívesen látlak, meghívlak valamire. De drága vagy, köszönöm szépen. Persze, természetesen csak kávéra. Igen, világos. De alkohol, persze, nem? Persze, hogy nem. Csak szólok, hogy felnőtt, önmagára vigyázni tudó férfi vagyok. Tehát, hogyha egy fröccset iszunk meg a kávé helyett, hidd el, hogy nem lesz baj. Oké, rendben. Totó, kikapcsol. Meg ott van az évtizedes rutin is, őt nem fogja legyúrni néhány feleség korán. Hattom már erre. Móni egyébként nagyon jót írt, azt mondja, hogy sziasztok, ha már a kocsmában nincs vendég, szeretnék jelentkezni játékra. Hogyha sehol egy apuka, sehol egy anyuka, sehol egy általános. Hát nem voltak. Még a boldogarak se jöttek. De mi most az iskolakezdés miatt így kihűrült a kocsma, vagy miért? Hát igen, félig meddig. Aha, hát halljuk a félig meddiget, halljuk a háttérből. Most megjöttek a borbogarak. Kicsodák? A borbogarak. A borbogarak. Borbogara. Így hívod azokat, akik reggel már bevesznek valamit, hogy gördülékeny legyen a nap? Persze, borbogar. Hát ön. Látszatóval indulok felessel vagy borral. Az nagyon kemény. És figyelj, ha látszat kedvéért azért bedobnak mellé egy kávét? Nem. Figyelj, én ezt soha nem soha nem értettem. Tehát amikor reggel én is azért olyan környékről származom, ahol azért előfordult, hogy reggelenként csavaros kifli és mellé egy kávé. De hát, hogy minek? Tehát, hogy akkor tudod, hogy kompenzáljon, vagy hogy legyen valami alibi, vagy miért? A kettő együtt, nem?
Nem tudom, szerintem nem. Itt nem divat. Aha. Itt csak a feleség. Nálunk tényleg ez ment, hogy az első felesen leküldöd magad a pincébe, aztán meg egy kávéval felhozod a földszintre, tudod? Tehát, hogy itt semmi értem. Így tartod meg az egyensúlyt. Tök jó. Móni, kivel szeretnél játszani? Hát veled, Feri. Hát ez egyértelmű volt, kicsit számítottam rá. Móni, akkor Jani visszaszámol, és már is kezdjük. 3, 2, 1, fire! Nincs is kávétok? De van. Egészen jó kis presszót tudunk adni, úgyhogy... Mondják más néven a presszót nálatok, hogy hogy kérik? Simán kávé. Csak kávé. Kérek egy kávét, vagy kérek egy presszót. Uh-huh, jó. Ennyi. Akartál valamit kérdezni tőlem, gondolom. Szeretnék, igen. Ott a vége, de miért csinálod? Szeretnék, igen, pedig annyira jól játszottál. Figyelj, lendület volt, pont az igen. A kocsmáros nő vagy, akibe beleszeret az ember egy picit az első feles után. Hát muszáj is, én vagy kocsmárosok gyöngyébe. Kicsit én így a hangod vagy. Alapján megkockáztatom, hogy a feles előtt is beléd szeretnek sokan. De tudod, van az a pillanat, mikor így egyre jobban úgy érzed, hogy lelkitársal akadtál a pult másik oldalán, kicsit így az alumínium borításon megpénteted a kezed, a vastag falu üvegpoharak megcsinálnak a pulton, és mögötte ott van Móni. Hát a közös érdeklődés, ugye mind a ketten töltötök, csak te ki, ő meg be. Így. Móni, sajnálom. Semmi gond. Nem igaz, de egy kicsit azért igen. Semmi gond, de egyébként azt megígértem, hogy bemondom, hogy puszilom a Totót. Jó, a Totó. Meg akik itt vannak a kocsmában. A borbogaraknak, szevasztok. Nem, ők nem borbogarak, ők mennek dolgozni, ők csak kávét ittak. Nyilván. Tényleg csak kávét ittak, mert ácsok és tetőre mennek dolgozni. Akkor ne is, majd már ők már csak délután is. Halljuk a háttérő, még két kávé. Köszönjük, Móni, puszilunk, szia. Ezzel az állás 3-1-re változott. Mit mondod? Nem tudom, milyen-e. Csak egy csáli. 3-1-re változott az állás, ez a hét is a miénk lett. Bocs, srácok, holnap még lesz egy szépítő lehetőségetek, pénteken lehet még játszani. 2 perc múlva 7 óra Ákos jön a hírekkel, megígérjük szenten, hogy megnézzük azt a telefonszámot, amit az előbb hívtunk. Nagyon erőszakosan fogjuk csörgetni a Sebestyén családot, mert nem vennénk a szívünkre. Nem, be kellett volna kamerázni egyébként. Ebből beköszönés, bejelentkezés telefonon keresztül nem lesz kamera, kellett volna. Nem baj, mert valamit kitálunk, de nem vesszük a szívünkre, hogy a kis Bennet ne érjen oda az iskolába. Úgyhogy keresünk egy olyan hallgatót, aki arra felé lakik, majd becsönget, nem tudom. Jó, jövünk a hírek után. A mikrofonnál Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. 7 óra múlt 10 perccel, Jani, Isten vagy, üdv Szilveszter, mi ez a szar, DJ Oti, hol vagy? By joke. Egy jó kis kornak. Megosztó kornak, akkor most így fogalmazunk, mert egy jött, hogy mi ez a íz. De nem valaki baj. Ez a hatalmas diszkos láger volt, ez a Cameo zenekarnak a World Art című slágere. De ez egy konkrét diszkozene volt, aztán ugye akkor feldolgozt egy ilyen lájtosabb formában. Köszönjük nekik. Nagyon jó kis zene. Szeptember 1-e van, elindult az iskola, és egyesek már az úton vannak azért, hogy csemetéjüket első kézből, szülői, apai, illetve anyai kézből adhassák át a kedves, az aranyos, a csodálatos tanárnéniknek és tanárbácsiknak, akik átveszik a terhünkről, vagy a vállunkról azt a terhet, hogy megtanítsák írni, olvasni a gyereket. Balázs ezért nincs a mai napon. Tegnap csak egy ilyen kis szösszenetét, 10 után ugye leszoktunk ülni, egy kicsit a szerkesztői szobába átbeszélni, hogy akkor mi lesz holnap, hogy lesz. Balázs hátradőlt, és azt mondta, hogy srácok, félszük, semmi dolgotok nincs. Ugyanúgy viszem a sót, mint minden nap. Elficelte. A vállamon nyugszik majd a műsornak a terhe. Így van, rám számíthatok. Hanni viszhettek tovább a műsorba, ahogy évek óta csináljátok, de én itt leszek. Így van. A telefonom élesre állítva, hangosra állítva a csörgés. Ha gondoljátok, akkor gyertek 5:45-ra. És hívjatok föl már akkor. Amikor csak akartok, én már fönn vagyok, összekészítem a gyereknek a holmiait, beízítom a motort, utána ott lesz a kezemben a telefon, csörögjetek rá, a második csörgés után felveszem, és ott vagyok.
ehhez képest. Hát most... Izé. De ember most biztos megvannak, nyilván ott kapkodás volt, azért én emlékszem, amit most tavaly... állnak a dugóban. Így van, a tavalyi első... És egyre nagyobb pánikban nézik az órán. Kutya funk oda. Igen, ugye jó belépő lesz. Menjél már. Például, hogy a Kisvárdán a Dögei úton autóznának, Balázsék, akkor ott trafi van, írja Misó, de ez nem fordulhat elő. Répszelak és Vámos család között 86-os főút kamion az árokban, nem kezdték meg a mentést. Vigyázzon, aki erre megy. Nagyon sokan írtak a zenékre, Vecsésen viszont újra használható az aluljáró, nem kell kerülni már, Gyula doktor írta nekünk. Több autó ütközött az M86-os úton, Ikrény és Győr között, ezt pedig Fülitől kaptuk. Köszönjük szépen nektek, és arra is kértünk benneteket, hogyha a tényleg ilyen sokként ért benneteket ez a szeptember 1, akkor a mit hagytam otthon, mit szúrtunk el, jöhetnek ezek az SMS-ek. Mekkora késésben, mekkora csúszásban vagyok, ezeket mind nyugodtan megírhatjátok. Jöttek már egyébként ilyenek, tehát hogy mi az azért itt prognosztizáltunk egy kisebb fajta pánikot az iskola kezdés miatt már így két megszólalással ezelőtt, de jöttek is már rá rögtön. Ilyen SMS-ek, Évi írta például, hogy sziasztok fiúk, tegnap a középiskolás lányom délelőtt 2 órát állt sorba a buszbérletért, majd délután én álltam sorba ugyanennyit, és most sincs bérlete. De nem lehet kapni bérletet? Hogy hát szerintem egy picit túl vannak terhelve. És 2 órán keresztül állsz egy sorban, és 2 óra után azt mondod, hogy jó, most már elegem van, elmegyek. Jézus. Te kedves BKK, vagy BKV, hát, vagy kiárulja ezt a rohadt bérletet. Ilyenkor nem kéne megnyitni az összes ablakot? Lehet, lehet, hogy meg volt. Lehet, hogy ezt kellene, lehet, hogy meg is volt, nem tudjuk. Nem számítottak rá. Jézus. Hát, és egy ilyen nem megy el a napot. Tehát azon kívül, hogy neked könyvet kell bekötni, még meg kell venni az új toltartót, azért a tornagatját kimosni, azon kívül még egy 2 órás, illetve akkor ez 4 óra összesen, mert ugye anyu állt 2-t, a gyerek 2-t, az 4 óra sorban állás. Oh. Hát mindegy. Nekünk szerencség van, mert lesz elég idő arra, hogy a Moni felrakja a homlokára hidegborogatást, mert Virágnak már 7 órája van ma. De szép. Első nap. Király, köszönjük szépen, oktatás. Hát legalább egy ilyen beszoktató 4 óra, nem? Hát most... Jó, mondjuk a Virág 8-os most már azért persze, szedje persze, össze neki, és ráadásul neki ugye az első fél év, a 8-ban azért a sorsdöntő, ugye a jövőt tekintve, ugye 7., 2. fél év, 8. első fél év, úgyhogy neki bele kell majd húznia. Mert ez beszámít, hogy hova megy, ugye? Bennak. Na, de hát mi itt nekünk a 8-os ég élete, mit nekünk a 2-osok élete, mikor itt van egy friss, első osztályos szülő. Legalábbis itt reméljük. Van. Ja, nem tudom. Na, majd meglátjuk. Meglátjuk. A Laci megpróbálja most fölhívni. Elméletileg azt mondta Balázs, hogy már úton vannak. Aha, aha. Nyilván az ellenkező irányba. Igen. Tudjuk mi a telefonszámát rendesen, gyerek? Ja. Elmondom, hallgatlak idegen, nem már kocsiba állok, hogy ez a dugó, ez rettenetesen nyomasztó egyébként. Hát le a kalappal mindenki előtt, aki ezt bevállalja. 30-as számról hívtatok, én nem fölvettem volna, csak mindig magánszámról hívtatok. Láttam egy 30-as számot, 655-kor, de azt mondom, az nem. Mindig van valami logikusnak tűnő magyarázat. Nem, tényleg. Szerinted ki lehet az hét előtt 5 perccel? Ki az Isten hívhat téged, ha nem mi? Nem, mert ha az Anna hív, akkor valami nem tudom, valami matárszám. Aha, az iskola titkát csörgött, hogy hol vagy már, mert mindenki ott áll az alakuló téren is várják, hogy elindítassák a nap. Az évet. Figyeljetek, ez nagyon jó. Tehát igazából van abban valami csodálatos, hogy 6-ra járunk dolgozni, mert nem kell kilométeres sorokban állni. Én azt mondom, hogy fölrobbant itt minden a 11. kerületben, úgyhogy egy fantasztikus 16 km/h araszolunk. Szenzációs időben. Viszont nagyon jó a részidő, mert 7-kor elindultunk, úgyhogy bármi történik, még van 3-4 óránk beérni, úgyhogy addig ellenőrizzük a vonalzó, a hurkapálcika és a ragasztókészletet, úgyhogy nagyon kassz. Ez mondjuk picit későn szerintem. Tehát a most ellenőrizni már kicsit késő. Még láttam egy Ápista benzinkút mellett. És van egy pajszer a csomagtartóban. Igen, de hát a feleségem egy gondos asszony, úgyhogy igazából nekem ezzel sok feladatom nem volt, csak úgy csináltam, mintha én válogattam össze, és beraktam mindent a csomagtartóba hősiesen. Na, mesélj arról, hogy mi volt tegnap este, mert ilyenkor mindig az van, ugye azért egy gyerek ez túlpörgi, jó esetben vagy szeretettel várja, vagy nem annyira szeretettel, várja az iskolát. Tegnap alvás, meg ilyenek, vagy még este kellett egy 4 órás mesét mondod, hogy Benni, aludj már hónap suliba megyünk. Igen, elmeséltem a Harry Potter 4-5-6-ot, nagyon hosszú volt, akkor még Voldemort halálánál tartottam. De igazából minden ilyen teljesen normálisan ment, lefeküdtünk ilyen 9-kor,
én 4-10-re aludtam, a gyerek 11-ig még mesét nézett. Csak a szokásos. Klasszik. Csak a szokásos. Nem, volt egy ilyen beszélgetés, tehát így átumáltuk, mi lesz holnap, meg hogy lesz, meg kik lesznek ott, meg mert azért úgy nyilván van egy picit szorongás, amit egyébként természetes, és akkor ezt így átvettük, hogy nagyon nagy baj lesz, ha becsúszik így ötös alá. Ja, úgyhogy hát nagy szényet hozzá a családra. Igen, úgyhogy ezt átdomáltuk, de aztán ilyen 2:30-3-4-10-kor így állapra hajtottuk a fejünket, és úgy néz ki, hogy egészen jó ütemben sikerült elindulni, már legalább 4-4,5 métert haladtam, mióta beszélünk, úgyhogy tényleg le a kalappal mindenki előtt, aki ezt így naponta bevállalja, mert én nem voltam reggeli dugóbb évek óta, de ez nagyon kemény. Szegényben én nem kezdett el uralkodni a pánik, amikor a hatodik névre mondta azt, hogy nem, ő sem lesz ott. Nem, ő egy másik iskolában. Igen, volt egy ilyen nagyon helyes átbeszélés, hogy a régi barátok közül ki lesz ott, és akkor így gondolkoztam, hogy mit csinál ilyenkor egy gyógyszülő. Tehát, hogy nyilván finoman hazudik, hogy persze azért láthatod majd még őket, vagy megmondja brutális igazságot, de emellett döntöttem is, és finoman átbeszéltük, hogy igazából nyitottnak kell lenni az új dolgokra, meg lesz csak új barát, meg nem tudom. Úgyhogy ezeket így nagyon vidámon megbeszéltük, de készült ő már erre egyébként. Szóval, hogy azért nem éri váratlanul, szerintem azt csinálja jól, aki már így a nyári szünetbe elkezdi mondani, meg mikor elballagnak, meg elmentünk, megnéztük a sulit kívülről, aztán betörtünk, bementünk, és magunkhoz vettünk egy-két olyan tárgyat, amit nem szabadott volna. Éjszaka mondtam benne, hogy nyugodtan, ami tetszik, de úgyhogy volt azért egy ilyen tudatos felkészítés erre, hogy én a radikalizmusban hiszek, én azt mondtam Pagyesznak az első előtt, tudod, búcsúzz el a kis társaitól, mert nem fogod őket látni, igen, soha többé. Nem, te azt csináltad, hogy még szeptember 1-én is elindultál az óvodat, tényleg kipékeztél, lassítottál, majd hirtelen gázhatás, azt mondtad, nem ide jössz. Így, figyelj, legalább megszokja. Mindenki másképp csinálja, én érte, azt mondtam a virágnak, hogy gyere virág, beszélnünk kell. Iskolában mész, másodikos vagyok, ja? És akkor hogy elhúztant az az egyéb. Éreztem, hogy egy picit utánlövés lenne a dolog, úgyhogy már nem beszélgetek. Igen, gyere, beszéljük át az iskolát. Apa, negyedibe indulok, most éppen. Na, úgyhogy rendkívül jól haladunk egyébként, és hihetetlenül összekészülve minden. Egyébként furcsa, mert az emberen van egy olyan fajta izgatottság, de rő iskolába ment. Tehát konkrétan emlékszem, hogy melyik volt az iskola, hogy kellett bemennem, mi történt, amikor egy saját gyerekedet viszed, akkor kicsit újra te is gyerekké válsz. Mikor óvodába vitted, akkor is fura volt a kis székeket, meg az asztalokat láttunk, meg nem tudom, hogy iskolában meg ugyanezt tudod, hogy így bemész, hogy úristen, én voltam nemrég sulis, most meg a gyerekemet iskolába viszem. Szóval ez egy nagy dolog, de ez, akinek egyébként nincs gyereke, nem érti nagyjából azt, hogy mi ebben a nagy dolog, iskola be kell menni. De amikor beviszed a gyerekedet, azért az egy egészen más, hogy úristen, már itt tart, most született. Szóval a gyereket viszed, jó. A táskát betettétek? Nem, most van egy kis probléma, vissza kellett fordulni, de elnéztem visszafillantod, és láttam. Igen, mert ott már a gyerek. Minden megvan, oké, hurkapálcák, igen, kis volt, jó, mindent leellenőrizünk, jó, egyelőre egy ukanyart kellett vennem visszafordulni, mert jelen pillanatban nincs a gyerek. Ne, itt van, itt van, gyereket osztatok el. Bemeltünk egy cirkáját, nagyon színbe között a gyereket az utáról, hogy látom, ez nem a Benny. Legyen arra is, hogy tiszta tészébb volt a szája. Igen. A feleségem ebben a pillanatban kérdezte meg, hogy nem kellett volna már lefordulni, én meg nyugodtan konstatáltam, hogy de igen. Igen. Elhagytuk az iskolát. Nem, végül nem Waldorfba irattuk. Ja, hogy nem ebbe irattuk? Nem ebbe irattuk. Nem, végül is ugye... iskolába értem. Megnéztük egy csomót. Jó, fordulok. Szerintem nagyon jól döntettetek, én utána néztem, nagyon jó iskolának mondják a Kumbilla általános iskolát. Nem fogjuk. Igen. Semmi nosztalgikus élményekből eljöttem az én általános iskolámhoz. Nézd, itt vagyok. Hát ott ide jártam. Jó, nem, itt visszafordulok, van egy ukanyar. Igen, nagyon hiszek benne, bízom benne, és mindjárt mindent megteszek, hogy jó legyen, csak hagyd forduljak vissza, mert nem akarok élőadásba áthajtani egy záróvonalon, azt azért mégsem csináltok meg. Mondd neki, hogy csak feltérképezed a környéket, hogyha legközelebb másfelől jöttök, akkor is tudjuk. Most tartok. Értem, életem, hát mindjárt ott van egy kanyarat, vissza tudok. De szeretem. Úgy érzem, rosszat tettem. Figyelj, ezért a pillanatért megérte. Családi... Miattunk ne változtass a jó bevett szokásaidon, nyugodtan fordulj meg a záróvonalra. Itt fogok visszafordulni, senki ne aggódjon. Na, szóval, hogy kicsit elnézteni, de 7:20, úgyhogy remek időben majd.
Benni mit mond? Itt vagyok, bocsánat. Na, szóval, hogy fordulunk vissza, hát apa egy kanyart elnézett, hogy a Dumbledore így 400 kilométert kerülnek, de most itt lesz egy visszaforduló, és itt meghazulok, és már ott vagyunk. Oda tudod adni neki a telefont, Bennynek? Vagy inkább ne beszéljen azt, hogy ő nem akar ebben az egészben részt venni. Na, itt a forduló, csak mondom, megint kinek volt igaza a családból, kinek volt igaza a családból, természetesen... Természetesen anyának. Természetesen megint apának volt igaza, úgyhogy apa megint jól csinálta. Azt mondja, a gyerekem, apa megőrült. Konkrétan már megkérdezte, akarsz a Pennyvel meg a Ferivel beszélni? Vagy a Jannival meg a Ferivel? Ugye! Akar vele fej! Hát, nem úgy, mint... Jó, egy mondatra odaadom, aztán vissza kell vennem a telefon. Jó. Szia, Benni! Szia, Benni, amit megbeszéltünk tegnap, semmi csúnya szó. Izgulsz az iskola miatt, szívem? Mit? Hogy izgulsz azért, mert iskolába mész? Mit? Nem olyan... Nem nagyon örülök neki. Tényleg? És miért félsz tőle? Vagy nem látod a kis barátaidat? Nagyon nincsenek barátaim sem. Hát, szegények, most már ott hagytad őket. Ugyanolyan, figyelj, Benni, hidd el, hogy nagyon-nagyon jó lesz bent. Jó lesz. Öntsünk lelket a gyerekben. Igen, nagyon jó, nagyon fogod szeretni. Apa, hogy vezet? Elkezdettek nagyon beszélgetni. Hogy micsoda? Sziasztok! Hello, drágám, aha, szia! Na, apu nagyon kéri a telefon. Igen. Ah, ilyen, tudod, mindig ő akar irányítani. Tudod, hogy függő. Add oda neki. Most kezdtünk, belemelegedni, ne legyél már ilyen szívtelen, tök jó fej volt a gyerek, elmondta, hogy nem akar iskolába menni, és nem szó vezet. Nem lesz egyszerű, az apja nem tudja megemészteni, hogy nem ő a főszereplő. Ad vissza a telefont, én akar érzi, megmondtam, hogy ne szerepel. Nem, nagyon egyszerű, hogy teljesen banális oka van, meg akartam neki mondani, hogy ne mondja meg az iskolát, mert maga az iskola, ja, körül mi nem akarunk felhajtást. Uh-huh. Tudod, tehát, hogy oké, iskolába viccük, meg nem tudom, de az, hogy melyik suli, az nyilván az itt tök olyan privát dolog, hogy nem akarok az iskolának sérülni. Miért azt hiszed, hogy nincs már a fotóssal parkolóban? Igen, tudod, hogy így persze újság, nem tudom, és itt teljesen naturba akarjuk csak úgy bevinni, és így rettegtem, hogy véletlenül itt tök jó hiszemű ember mondja, hogy melyik suli, azt meg nem akartam, hogy figyelj, utána borulja minden, úgyhogy inkább kicsavartam a kezéből a telefont, és kezébe nyomtam egy lapot. Így kanyarodtok majd be a parkolóba, és már így rég, ami eresztetek az alatt, hogy bejön egy kis visla, és az első mondat, amit látod, hogy hazudtam a Balázs! Ez lesz. És addig fog tartani az anonimitás. Igen. Na, hát figyeljetek, ez a dugó azért ez nem annyira javul, megindul a forgalom, de hát azért ez egyre rosszabb lesz, és most mondta a Viki az előbb, hogy még nem indul el ma mindenki. Tehát így igazából még van a kérdés, hogy utána évnyitó. Tehát, hogy 20 perccel ezelőtt azért nyugodtabb voltál, nem? Igen. Nagyon hamar telik ez az idő, ha siet az ember. Sokkal gyorsabbat ennek a pénzek az iskoláját. úgyhogy nem tudom, ez igazából. Mennyire vagytok most az iskolától? Hát egy 7-8 kilométer körül még. De hát a nagyon nagy dugónak kisétálok, és pókjárásba legurulom. Igen, és a gyerekül a hasadom közben. Megmondom, hogy fogja meg a lábamat, és akkor így ördögszekérbe legurulok. Átgurultok. Nálunk ma 8-tól évnyitó van, utána van 3 osztályfőnöki óra, és el lehet jönni. Na jó, nálatok mi van? 3 osztályfőnöki óra? Igen, hát tudod, ez a könyvkiosztás van, utána elmagyarázzák, hogy az ebédbefizetés az nagyon fontos. Mondjátok meg anyátoknak, hogy egyébként, ha nem lesz befizetve a lóvé, mindenki itt fog éjjel halni. Tehát ilyen praktikus információk vannak nálatok. Mi az első nap, tudod? Hát emelt szintűben megy a gyerek, elsőre a kvázárokról lesz egy ilyen fél órás, ebből Bennynek fel kellett készülni, fekete lyukokat, eseményhorizontok, ebből készül 8 óra után. Utána állítólag jön egy kis logaritmus és egy kis színusz-koszínusz 9-től, de mondtam, hogy húzzon bele. Nem szeretném, aztán ha a kisolgást a mérlet kis bújga a Plutóból. 11 órától meg a fizika alaptörvényei előadás fogja megtartani. Így van, és utána pedig a törzsfejlődés, vagy Zsákutca az emberiség jövője címmel tart majd. Egy továbbképzést a biosztályban. És ahogy láttam az órarendjét 1 óra, akkor az Evolúció Hazugság című 40 perces dissertációval készült. Tulajdonképpen ez az első nap, de állítólag ezt emelegítés készült. Kicsit komolyabb lesz a jövétől. Igen, úgyhogy ez ma még csak egy ilyen bemelegítés igazából, úgyhogy szerintem jól fog a gyerek töröközni. Nem, ma hát ilyen kis ismerkedés, meg átveszik a tankönyveket, ahogy láttam, holnap van az évnyitó, úgyhogy szerintem ez még bemelegítés, tehát az első osztály szerintem
kicsit még az. Tehát, hogy még így felállhatnak, járkálhatnak, nincsenek úgy órák, szóval ez még ilyen ráhangolódás. Csak később ráncolják oda őket a padokhoz. Akkor viszont vége. Az egész hallgató táborunk veled van, például egy SMS. Kedves Balázs, nagyon sokat dolgozol, plusz ott a család. Szerintem minden nap megérdemelnél plusz 2 óra pihenőt. Természetesen nem azért mondom, mert legalább van értelme zene, és nem Csicska Fluor Tomi. De hogy mi volt, hogy menjek ki? Igen, minden nap te vidd a gyereket, arra próbált a hallgató felszólítani. Úgy szeretem, hogy mármilyen rossz zene megy nálunk, azt hozzám kötik. Hát bizony, hogy a katlott karcsit nem látj. Délután? Tehát mi van délután? A pirosnál életem van egy halott pénz, akkor akkor is én kapom. Igen, rá, nem tudják, mert délután nem hallgatnak minket. Így jöttek el, nem én szerkeztem a zenéket. Na egyébként lassan úgy néz ki, hogy megérkezünk, szóval, hogy így egészen... Mit panaszkodsz? Akkor mit fogtok csinálni 4-9? Egy ismerős körforgalomhoz érkeztek csak meg, nem az iskolához. Igen, fura, mert nagyon üti a viket szomomat, hogy végre menjek ki a körforgalomhoz. Tényleg keresztes, jól esik körözni, és a gyerek is nagyon élvezik. Sose később, igazából sose később felnőni. Nem, hát most beadom, van egy ilyen, bemegyünk az osztályba, beadjuk, és akkor utána kicsit bemegyek még a tanulmányi osztályra arcoskodni, megmutatom magam, és utána... Azt most, de az első nap azt csináld meg, hogy vége legyen a gyereknek. Lök be az ajtót, és igen, ti vagytok a tanári kar. Nekem ugye nem kell bemutatkozni. Na, csak óvatosan a gyerekem, de címlap ez az. A Márbi panat lesz itt a sajtó, azonnal. Nem, utána meg jövök be. Hát elbúcsúzunk, és akkor itt kell hagyni a számba, aztán jövök be a másba. Úgyhogy szerintem látva ezt a dugót, hogy jön 4-11, 11, de ott is vagyok. Te mindenképpen. Tök jó. Megvárunk. Ilyen 7:30 körül beadjuk, szerintem utána én is tartalok is, tehát innen már közel vagytok, mert egy kerületen belül vagyok. Jó, ha visszafelé ránézel az órádra, és 9:55 mutat, akkor már szerintem ne pörgess túl. De nem megyek még felhívni a Jó van, elengedünk akkor, illetve jó, akkor 7:30 után még rácsörgünk, hogy ezt jó, az utolsó 6 kilométert sikerült-e megtenni ennyi idő alatt, jó? Jó, csörögetek, jó. Oké, puszi Dani, ügyes veletek vagyunk, sziasztok. Hello. Ezt a lemondást a hangjában. Nagyon lelkes volt. Nagyon. De ha fél óra alatt bent vannak, az nem olyan rossz egyébként. Ez biztató, hiszen ez az év első tanítási napja számunkra. Jó, de utána és az életük első tanítási napja. Igen, de utána nem ő viszi a gyereket. Az is igaz. Ugye? Tehát ő itt fog ülni bent, és akkor már is jobb. Feri, már hétfőtől érvényesek voltak a szeptemberi bérletek, nem kellett volna az utolsó pillanatra hagyni a megvásárlását, írja Ladó. Annak a hallgatónak nyilvánvaló, aki ugye elmondta, hogy tegnap 2 órát álltak sorba. Aha. Ha mindenki elővette volna meg a bérleteket, akkor meg azért akkor lett volna sorbaállás. Sziasztok, már nem vagyok iskolás, és nem is dolgozom iskolában. Ellenben a buszra felszállva rájöttem, hogy sikerült évnyitóhoz öltöznöm gitta. Tehát fehér felső, fekete, az kell, nektek kellett? Már hogy nem nektek, hanem csak virágnak. Nem is volt. Ja, a virágnak kellett, igen. Tök csinos volt, tegnap meg is dicsértem, tökre örült neki. Gyermekem reggeli telefonos kérdése. Anya, nekem van toltartóm? Utolsó pillanatban való fölkészülés. Ma reggel és szösszenet a buszról 2 tizenéves fiú beszélgetett, te mit hoztál a suliba? Tollat, papírt, egy bizonyítványt, meg másfél liter poroskolát és 3 doboz sört. Hát figyelj, középiskolások, akkor simán benne, hogy megmaradt valami nyári buliból a történet. Ákos, te is várod már, mi, hogy a porontyok elinduljanak. Én most már nagyon félek, tehát meghallgatva a balit, megolvasva az SMS falat, azért ez egy durva dolog lesz. Dehogy lesz, kezed lazán, van neked feleség, és majd nekem kettőt kell majd. Uh-huh. Nem egyszerre kezdenek. Hány év még az? Öt legalább, ugye? Igen. Hát, akkor már Londonba fogtok élni. De én az Ovitól is fél. Igen? November után amit tervezek, rögtön London? Hát nem, egy kicsit még élt fel a tartalékokat, és utána a baj van, akkor indulj kifelé. Jó lesz, majd meglásd. Én tavaly is vártam, most is vártam, a gyerek nem annyira, de... Hát azért könnyű, hát itt ültök benne, most már nem kell bevinni, neked már nagy gyerek. Nekem nagy a másodikos, persze. Ilyen 3 uszkve 5 utcákat sétált az általános iskoláimba. 2 jártam Lőrincsel, és mind a 2-höz körülbelül ennyi volt az út. Mondjuk 10 perc oda, 10 perc vissza, de akkor már eltévedtem. Balázsnak egy üzenet jött a tanári karból, hogy kihangosítva hallgatták. Köszönik, hogy ilyen jól megágyaztál Beninek. lesz egy fogadtatása a fiatalembernek. A Mit mondó játékra lehet jelentkezni, a hírek után pedig jövünk vissza. Ez itt a Morning Show. A
Klassz FM-en. 4 perc múlva 3:48 ragyogó napsütés, 34 fok a ma délutáni csúcshőmérséklet. Jézus Mária. És ti bent fogtok ülni az iskolában. Hát a jó esetben légkondicionált iskolában. Hát szerintem nagyon kevés helyen van. Igen. Nagyon kevés helyen van légkondi. Ami egyébként nem is feltétlenül baj, mi is kibírtuk. Bár... Csak KH-son keresztúzat. Ha jó, szépen rányitjuk az ajtót is, és akkor mindenki hallatszik a folyosóra. Lehet, hogy nem tudom, a mikorunkban nem voltak még ilyen melegek, vagy már ilyen melegek szeptemberben, de szerintem azért még nincs mindenütt légkondicionált. Hát meg szerintem egyébként jobban fel voltunk vértezve, szerintem a környezeti hatások nem is hiányzott. Azt sem tudunk, mi az légkondi. Úgyhogy nem hiányzott. Amiről nem tudsz, hogy van, meg az egyszerűen nem fog hiányozni. Hát azt se hitted egy 1970-es évekbéli amerikai filmben, hogy nem kell tekerni a kocsinak az ablakát. Tehát azt, amikor 80-ban te megnézted Magyarországon, akkor konkrétan nem értetted. Tehát a Lada 1-2 nálunk, meg az 1005-i és a Trabant is, hát abban nem volt ilyen. Tekerted szépen elő, a Trabiba hátul ugye értelemszerűen nem annyira, és akkor ott imádkoztál, hogy hát ha a fater egy picit megnyitja, és akkor valami kis levegő hátra vág. Tehát ennyi. Ilyenek azért nem voltak. Nem jól el voltunk. És igen, fölnőttünk gyerekülés nélkül, ugye is a szokásos, bár nem volt nyilván ennyi baleset, mint ami most van, például a 10-es út bevezetőjén, a Solymári és az Ürömi körforgalom között van egy 3-as baleset. Mentő is a helyszínen, dugó várható, illetve már van, írja nekünk Kuszi. Nem vagyok már se iskolás gyermekem nincs, de gyűlölöm a suli kezdés. Debrecen teljesen elesett. Mikepercsi út, káosz, esélytelen időben beírni a munkahelyre, Puszi Nóri. Pécsen Újhegy és Misleny között araszol a sor. Győr elesett, mindegy, merre mész, full dugó. Tehát a vidéki városokban is. Ez van, Fótorról az M2-es felé 2 kilométeres a sor, nagy halál. Budapestre a Szentendrei út egészen Budakeszig van beállva, körülbelül 15-20 perces késés borítékolt. Ezt Zoli írta nekünk. 10-es út off, ez a baleset miatt. Balesetveszélyes kátyú az M3-as autópálya Budapest felé vezető oldalán 42-es kilométer tábla előtt 300 méterre. Osszátok, mert életveszélyes, írta nekünk ott. És az előző zene után ment egy jó kis SMS rögtön. Az SMS számunkra nagyon remekhetett a hallgatói közönség, a 2 rock szám után a Pallaszban vagyunk. Igen, egy kicsit ugye meghekkeltük a mai zenéket, János hozott nekünk néhány izgalmas, értelmes muzsikát, bár az előbbiben az énekest, a John Newman-t én nagyon-nagyon szeretem, most a Szigeten az egy legértékelhetőbb nagy színpadi koncert az ő volt. Nem volt egyébként rossz, mint hogy nem volt egyébként rossz az a szám, amivel kezdtük ugye a reggelt, egy Old Tetrimen szám volt, Two Weeks, ez volt a címe, nagyon sokan kérdezték. Az előbb egyébként visszatérve egy kicsit az iskola kezdésre, rácsörögtem a lányomra, hogy csekkoljam, hát érted, mégiscsak tényleg az apja. Be van egy kapcsolva a telefonja, és nem volt bekapcsolva, illetve hát aztán rájöttem, hogy valószínűleg csak lemerült. Így van, vagy repülőgép üzemmódra. Most töltőt keres. Igen, repülőgép üzemmódon van, és már régen játszik valami nem online játékot, meg tudják ők oldani. Éljen a suli kezdés, és az, hogy újra energia ital szag van a villamoson. Biztosan nagyon fáradtak a sulisok, de miért ezt a szemetet isszák? Tícsák be, írja Anna. Gondolom, ők azért már középiskolások. Hát nagyon remélem. Az a szülő, az nem normális, aki energia italt ad a gyerekének. Tehát meg azt azért ki lehet szúrni. De javaslom egyébként az ügyeleteseknek, meg a heteseknek, meg az osztályfőnököknek iskola kezdését lehetessenek magukra. A diákokkal. Vagy feles, vagy energia. A tutti frutti szagot mindenhonnan ki lehet szúrni, bárhonnan. De nem szólhatsz. Te egyébként se hetesként, se pedagógusként, szerintem te nem mondhatod azt, hogy anyuka. Figyelj, az energiaitalokra nincsen olyan szabályozás, mint az alkoholos italokra, vagy az alkoholokra, vagy mit tudom én. Korhatáros? Igen, hogy egy gyerek bemegy, és akkor vesz magának egy, hogy hívják, nem tudom, milyen koffein tartalmú. Hát, az iskolai büfében biztos, hogy nem árulnak. Hát a 100%. Egyikből se, de hogyha most valakinél van egy ilyen, szerintem ott nincsen. Tehát nem olyan, mint a dohánytermék, meg az alkohol. Szerintem ott nincs korhatár. Még egy SMS. Én csomagoló papírt kaptam mindig szülinapomra. De mindig vártam és örültem neki, ma van a születésnapom. Írja a hallgató, szeptember 1-e, és minden évben, amíg iskolás vagy, picit korábban ünnepeltek 2 nappal, és te csomagoló papírt kapsz a szülinapodra. Te legalább kaptál valamit. Jaj, hagyjad már, hogy egy 8-as anyával, vagy 7-essel, vagy mit te anyasra játszott egész gyerek. Féleke, volt olyan időszak, amikor névszavaiba kötöttem be a tankönyveimet. Kötelező volt ugye bekötni valamivel, de hát nem akartam nagyon investálni.
investálni bele, volt nekem más dolgom is, meg más irányú érdeklődési köröm volt, tehát másokkal akartam költeni a pénzemet, például mondjuk a Rákóczi tér melletti heavy metal boltban másolt metal kazettákra, úgyhogy Népszabadságba kötöttem be mindegyiket. Szóval nem voltam, kérdezte meg, hogy hova tetted a pénzt? A legkevésbé is érdekelte. Örülte, hogy be van kötve. A Váci vasútállomás is beszállt a sulisok köszöntésébe. Egy részlet a De nehéz az iskolatáskából, a hangos bemondóban is bemondták, hogy a jó iskola kezdést kívánnak a diákoknak. Igen. Szerintem ez jó felség a MÁV-tól. Igen. Hát legalább ez. De nem tudom, hogy odaértek-e. Igen, és a Váci Budapesti pedig a terveknek megfelelően 35 percet később. Mindjárt kapcsoljuk még a Sebestyén családot, hogy vajon odaértek-e az iskolába, előtte azonban itt van velünk Péter, a Mit mond órában. Visszafelé beszélünk. Ülészhe béle faszil. Aki kérdez. Sziasztok, Dóra vagyok. Találjátok ki, mint mondok visszafelé. Mi vásítjellánk, mime? Aki válaszol. Hello, Péter. Sziasztok. Mi a helyzet Sümegen? Jó az idő. Na, az legalább. Jaj, de jó. Nagyon szépen laksz. Tudom. Nemrég lakok itt különben. Uh-huh. Honnan költöztél? Békés Csabáról. Nem már, ott hagytad azt a gyönyörű várost, hát én Békés megyei vagyok. Tudom. Mondjuk én is ott hagytam egy kicsit, de... Én meglepődtem rajta, hogy Békés Csaba milyen szép, teljesen másra emlékeztem. Valamikor még, mit tudom én, nem tudom mikor voltam ott, talán ilyen 20 éves koromban valami, nem. Még középiskolás koromban voltunk ott valamiféle ilyen fellépésen, és akkor nem nyűgözött le annyira a város. Viszont most voltunk egy kitelepülésen, a Monika első és talán utolsó Békés Csaba egy és amikor ott voltunk, azt láttam, hogy nagyon szép az egész város. Ez a sétáló utcát, ott a főteret, hogy gyönyörűen megcsinálták. Hát nagyon rendben van. Amikor te középiskolás voltál, az 30 évvel ezelőtt volt. Azt hittem, az ez a 30-as években volt. Nem, a 30 évvel ezelőtt volt körülbelül. Két világégés közt. És akkor valóban nem lehetett nem büszke, volt. Szerintem a Békés Csabai lakossága. Vagy hát nem mindenre lehetett büszke, de a csabaiak nagyon jó emberek. Miért kellett elhagyni a várost? Ahol hát munka véget, meg itt találtam meg a feleségemet is. Jaj, de jó, Sümegi lány ezek szerint. Így van. Kicsit. Azért villantok, mi? Érted? Csütörtök ma. És mi a meló, ami miatt mentél? Asztalos vagyok. Asztalos, szép szakma. Szép, és gyakorlatilag lehetetlen normális asztalost találni. Tehát, hogy nagyon-nagyon nehéz, aki betartja a határidőt, rendes melót végez. Nincs kétkezi munkás ember Magyarországon. Illetve hát most még te hát vagy van, aztán. Dehogy nem, hát Sümegen csak van. Kevés. Jó van, Péter. Mondom, hogy mi közül tudsz választani. Van azt mondja, ország, híres ember. Na, a híres embert azt, hát én így nem tanácsolnám annyira. Az országot már inkább. Hát, híres embere, most elgondolkodtunk megint, hogy találtuk ki ezeket a híres embereket, mert ugye van mondjuk legalább 50 olyan, ami totál triviális, de hogy az, aki megvan most határozva, az nem annyira. Az országot választ tényleg, azt ki fogod találni. Jó, akkor legyen az ország. Én most már mondjuk csak azért is bátor lennék a híres emberrel. Na? Hát nem tudom. Legyen akkor a híres ember, megpróbáljuk. Jó, legyen. Hát, maradj az ország. Én azt mondom, hogy inkább az ország, tehát hogy... Na, nem, vagy kemény Csabai vagyok, úgyhogy legyen a híres ember. Jaj, mit fogok kapni ezért, hogy én beszéltem rá. Péter, jó, legyen a híres ember. Uh-huh. Figyelj, elindítjuk a fél percet, és azonnal kapod a híres embert. Rápság, Ilorák. Megmondtam. Rápság, Ilorák. Még egyszer mondja Dóra is. Rápság, Ilorák. Pároli. Na! Gáspár. De kemény! Ilyenek a Békés Csabaiak, ilyenek az alföldiek. Ez az. Erről van szó. Még a kolbász, a többi nem számít. Így van. És ilyen mindenki, aki tud írni, olvasni. Károli Gáspár. Nagyon jó. Amikor mi olvastuk itt Janival, hogy mi a ma reggeli feladat, tényleg nyert egyet a csapat, de nagyon-nagyon jó megoldott. A Péter, megvan az ajándékcsomag, semmit nem is vettünk ki belőle. Így nagyon van. Szépen köszönöm. Nagyon szívesen. Pedig még a nehezítés kedvéért Y-nal is írtuk le, ne? Kicsit izgultam, hogy Dóra, hogy mondja. Péter, köszönjük szépen, puszi a gyönyörű, kedves, aranyos sümegi feleségednek, és hajrá, visszaengedünk a gyalupathoz. És vess egy pillantást most a sümegi vára, és gondolj rám. Jani ugyanis szívesen ott lenne, akár minden igen, nap. Igen. Jó, szia Péter, szia. Hello. Köszi, sziasztok. Hello.
Hello. Jaj. Na jó, van, ez könnyű volt, és akkor a holnapi pedig még könnyebb lesz már mondjuk azoknak, akik szeretnének holnap jelentkezni. És ha már szóval került egyébként a békésabai kitelepülésünk, csak jelezzük, így már utána kérdeztem a dolgunk, tehát lehet jelezni, finoman szólva, egészen nem pontos konkrétumok nélkül, hogy valamikor szeptember végére tervezünk egy kis kitelepülést, úgyhogy fel lehet már készülni. Különböző olyan helyekre is el fogunk menni, ahol egyébként egyáltalán nem jártunk még, de olyan helyre is vissza fogunk menni, ahol már jártunk. Egy hét? Uh-huh. Egy hét. Nem jó. A rádió, a civilként. Egy hetes őszi kitelepülés. Azt gondolom, hogy a picit szomorú a dolog, hogy valószínűleg így ebben a formában az utolsó, mint Class FM Boarding Show, de pont azért tessék eljönni, meg ki tudja, hogy mit hoz a jövő. Mi nagyon reménykedünk, mindent megteszünk a dolog érdekében, de azért ez ebben a formájában biztos, hogy az utolsó lesz. Így, az én szövegem hosszabb, olvast fel azt. Oké, kedves hallgatók, most szeretnék. 8 perc múlva lesz, 8 óra, és apuka itt van a vonal túlsó végé. Odaértetek? Hova? Akkor semmi, gyerekek. Hagyd a körforgalomba. Nem tudunk kijönni körforgalomban, már dupla. Odaértünk, itt vagyunk már bent, úgyhogy nem is tudok nagyon hosszan beszélni, mert egyből beültem a padra, illetve elkezdtem a táblára fölé feladványokat megoldani, de mondták, hogy hagyjam abba, ne bizogják a tárgyás hüvetség. Odaértünk, nem van már az osztályban, igen. Én meg itt ülök kint, mert kiderült, hogy rossz osztályba vittem, úgyhogy... Nem lehet ott maradni? Nem lehet bemaradni velük legalább az évnyitón, vagy az első órán? Nem. Itt még meg az van, hogy beadod, elbúcsúzod, és aztán nyomás. És könnyes volt a búcsú. Még nem tudtam tőle, mert kétszer lettem visszazavarva a kocsig, hogy még mit hozzak föl, úgyhogy teljesítek, szolgálok. Úgyhogy még egyelőre a gyerekben az osztályban, én most ingázom a kocsi, mert még ez nem maradt, az nem maradt, azokat én behozom, és akkor 8 körül aztán indulok már hozzátok, úgyhogy eljövök. Na és mik voltak az első reakciói, amikor meglátta az ismeretlen arcokat, meg a többieket, meg az osztálytermet, meg tanárnénit, ha egyáltalán találkozott meg vele? Körbenézett, és azt mondta, ne felejtsétek el, itt minden az enyém. Jó, vagy csak örökölt valamit az apjától. Igen. A szerénységet. Nem, figyelj, nagyon helyes, nagyon cuki. Tehát ez egy tök vagány kis át, tehát bement, leült, választott magának helyet, nagyon ügyesen kinézte, hogy hova nem süt oda a nap, úgyhogy nagyon mondom, jól van, ez kell az életben maradáshoz. Úgyhogy leült egy helyre, nagyon cuki, várja, tehát kifiatott a dumál a többiekkel, tehát ő egy viszonylag felszabadult oldott kis át, úgyhogy nem lesz ebből igazából. Csak aztán szóltak neki, hogy ez a találnéni helye. Így van, és megkérték, hogy vegye le a lábát. És ne rajzoljon az osztálykönyv. Magát láttam már átment az olyba, a kicsiket beterrorizálta, úgyhogy szerintem rendben lesz minden. Elsősorban ült? Nem, ilyen U alakban vannak az asztalok, tehát ugye össze vannak tolva, egymás mellett. Akkor ez a tanári. Akkor megint rossz helyre mentetek. Fura öltönyös csávok mászkálnak mindenhol. Úgyhogy egyelőre még várom a gyerekeket, egy sincs, de tényleg akkor lehet, hogy rossz helyen. Úgyhogy U alakban ülnek, és akkor hát tulajdonképpen szerintem egy 8 körül ez el is indul, úgyhogy bemegyek hozzá, átvágom magam a történetet, még elbúcsúzunk, és akkor indulok. Tanárnéni, cuki? Nagyon cukik, nagyon helyesek, nagyon gyerekcentrikusak, igen, két tanárnénye van. Ottál melletted, mi? Itt áll mellett, és nagyon szigorúan néz rám, hogy mit mondok. Úgyhogy kedvcsokom, jó egészséget, kedvcsokom. Úgyhogy... Jó egészséget, ez így valami egyháziskola, vagy egy rendőrszak? Igen, dicsertessék. Kedves anyukák vannak? Szimpatikus anyukám, Viki ott van még a közelben? Tudsz ezt nem, beszélni? Most ő elment az autóval, amit van itt megnézni. Én azt gondolom, hogy kellemes. Lehetnek barátságok. Kellemes környezetben. Jó, majd róla, ha beszállnék a kupak tanácsban. Hogy volt 20 plusz a kupak? Igen, az egész suli helyes, aranyos, úgyhogy tényleg minden a gyerekekről szól. Szerintem jól fogja magát érezni. Hát nyilván ez egy minimál trauma, ami minden gyerek átviszik, de ez kb. 3 napig tart, utána amikor megvesznek az új barátok. Nem az a típus a Viki, de úgy megvan előttem, ahogy törögeti a könnyeit. Tehát ő egy kemény asszony, de azért ez egy olyan pillanat, nem? Hogy picit megfacsarodik az ember szíve, el kell engedni a gyereket. Hát, ez így lenne, csak nagyon sokszor hagytuk már hetekre egyedül a lakásba, tudod. Szóval igazából ez most neki felüdülés lesz, mert legalább vannak körülötte mások. Heteket töltött egyedül a lakásba. Így higgyétek el, az nem volt könnyű neki.
Itt meg legalább majd valaki visszakiabál neki, hogy ha-hó. Héta ott egyedül síró kisfiú, gyere ide! Lesznek barátai, lesznek társai, ez nem volt mindig így. Jó van. Hát figyelj, persze, Viki is megvallhatod, de hát ez mindenkinek szerintem egy tök nagy élmény. A szülő legalább annyira izgatott, nagyon siet, ott akar lenni, meg akar élni, ezt én se hagytam volna ki. Úgyhogy ez egy jó dolog. Most Átadtad az ajándékcsomagot az igazgatónőnek, meg a konyhásnéniknek a kis szeretett csomagot, akkor viszont gyere be, várunk, jó? Nem tud most itt lenni az igazgatónéni, mert 2 hétig Törökországban már meg. Ja, tényleg. Mert mondtam, hogy nem biztos, hogy a gyerek erős matekból, és akkor így tudtuk abszolválni. Milyen visszhangja volt annak, hogy kifizeted a teljes őszigelését az iskolának, illetve az új tetőszerkezet, hogy tetszik nekik? Először nem akarták elfogadni, de erőszakos voltam, úgyhogy abszolút elégedtek mindent. Na gyere, várunk vissza, jó, csak hogy mesélsz. Szevasz, hello. Jaj, hát megvan hatodva azért. Ki? Gondolom Benni az új iskolától. 3 perc múlva, 8 óra hírek után jövünk vissza. Folytatódik Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. Mennyivel jobb volt a Korn, írja a hallgató, azért Michael Jacksonnal nagy baj nincs. Jacksonnal semmi probléma nincs. A bácsi egyébként a Michael Jackson dal végén, ő is azért nevetett, mert szeptember 1-e van, és végre egész nap szabad. Az ő gyerekei is iskolában vannak. Lehet szépíteni gyerekek, de tényleg ez van egy picit, hogy nyilván nagyon jó a nyári szünet, mi is imádtuk. Nagyon jó látni a gyerekedet, rohangálni, jól érezni magát. De egy picit azért a 2,5 hónap végén már így azt mondod, hogy na... Gyűjjön már az iskola. Vagy legalább, igen, legalább 8 után legyen nyugi. Igen, 8-tól 4-ig csend van. Vagy a munkahelyeden. Vagy ameddig. Így van. Vagy ne legyen a 2 együtt. Hát vagy legalább nem kell agyalnod, hogy mi a francot csinálsz a gyerekkel, hogy még tényleg nem tudsz 2,5 hónap szabadságot kivenni. Úgyhogy talán ennek is örült. 3 perc múlva lesz 4:09 Délpest over, 51-es út 4 kilométeres sor. Csornán mosó Magyaróvá felé fehér Seat, Fót előtt Újpest felől 3 lábú, mindenki figyeljen. Taksony főút általános iskolánál mérik a Pest felől érkezőket, ezt én köszönöm, mert meg vagyunk ilyen autósok, és egy kicsit kiraktad a gyereket, nyomsz egy kövére. De az iskoláknál tényleg vigyázzatok. Szeged is elesett, csak a második lámpán lehet átjutni a forgalmas helyeken. Üllői út a határút előtt a határút felé. Trafipax Budaörs elesett a suli kezdésben, Debrecen elesett, Pécs elesett, Sopron elesett, ezek így jönnek sorban. Még egy baleset a 10-es úton Budapest felé, az ürömi körforgalom előtt pedig 3-as ütközés van. Tomó, ezért aztán áll a 10-es, meg gondolom én a körforgalom is. Az előző órában volt egy érdekes SMS, ugye, hogy a villamoson már taurin szag van, illetve az nincs, energiai mert az nincs bennem. Így van. Igen, aztán ahogy mondtuk ugyan a taurin, de aztán valaki megírta a kedves hallgató közül, valaki, aki forgalma azért jelenleg is ilyen energiaitalokat, hogy már nincsen jó ideje, van helyette, mit tudom én, azt mondja, hogy arginin, van ilyen? Hát gondolom, hogyha ráírták. Az rajta is van például, hogy arginin van helyette. Ugyanakkor nem biztos, hogy a taurin a legnagyobb problémája ezek az üdítőitaloknak, vagy frissítők, vagy nem is tudom, energiaitaloknak, hogy hívják őket, hanem az a mondjuk cirka 2,5 eszpresszó kávényi koffein, ami benne van, ami nem probléma akkor, hogyha te mondjuk tényleg fizikai munkát végzel, hogyha felnőtt vagy, hogyha mondjuk olyan munkörben, vagy esetleg sportoló vagy, bár nekem még mindig nagyon nehéz megszokni azt, mondjuk nem is tudom, mikor voltam utoljára ilyen edzőteremben, ilyen nyilvános edzőteremben, de hogy valaki mondjuk a fekvenyomópad mellé oda készíti maga mellé minden reggel a kis energiaitalokat, mert hogy azt gondolja, hogy ettől fog majd pörögni. Nem biztos. Én megmondom nektek őszintén, hogy én inkább iszok 2 kávét, mint hogy igyek egy energiaitalt. Azt meg aztán végképp kikérem magamnak, hogy gyerekeknél ilyesmit látok korán reggel. És ez az érdekes, mert ugye elindult egy kis SMS hullám ezzel kapcsolatban, hogy miért ne igyon a gyerek, legalább fölébred, jött az egyik, a másik pedig azt, hogy én beszereztem most 2 innen a mi kis büfénkből, egy pirosat meg egy kék pirosat. A piroson rajta van, hogy fogyasztás a gyermekek és terhes vagy szoptató nők, valamint koffeinérzékenyek számára nem ajánlott, alkoholkevert fogyasztása nem ajánlott. Kérdezz már meg a hétvégi diszkóba, hogy mi történik, és napi 1 doboznál ne fogyasszon többet, ezt írja. A tied mit ír?
Az enyém azt írja, hogy azt mondja, hogy fogyasztás a gyermekek és terhes vagy szoptató nők, illetve férfiak számára nem ajánlott. A fogyasztás a mértékkel, ez is rajta van, illetve hát, hogy ilyen sportolok, egyetemi hallgatók, tehát, hogy kifejezetten rajta egyetemi hallgatók, megterhelő munkát végzők és hosszú órákat vezetők számára ez a legnagyobb kedvencek közé tartozik. Aláírom. Aláírom egy részét, azt, hogyha valaki mondjuk komoly fizikai munkát végez, akkor annak jól jöhet. Bár mondom, a sportolók esetében én nem tudom, hogy mennyire, bár tudom nagyon jól, hogy az extrém sportolók számára ez mondjuk egy ilyen prémium márkának számít, illetve vannak más ilyen... hogy tartod igen, a kezedben közben a fató miatt. Igen, tegnap is néztem egy kis UFC-t lefekvés előtt szokás szerint. Egy kis UFC-t, egy ilyen kis kevert harcművészeteket, és ott is ugye előszeretettel mutogatják a meccs után, mert hogy a főszponzorok közé tartozik egy ilyen energiaitalokat gyártó cég, és akkor ott is mindig mutatják a bontott dobozt. Az eredmény hirdetésnél nem, ő nem mutogat már semmit, csak azt, hogy ilyen. Fekszik hogy... a padlón, és a jobb keze fönt benne, ezért nincsi. Nagyon jó. Hogy jeget ami viszont sokat. Érdekes, hogy mennyi időnk volt itt megpróbálni földeríteni a terepet, hogy nincs rá jogi szabályzás, hogy te nem adhatod el mondjuk 12 évesnek, tehát nincs az, hogy 14, viszont a Laci talált egy nagyon szolid kis leírást. Nagy része az energiaitaloknak meg tudom csinálni, hidd el, harmadjára. Háromszor több cukrot tartalmaz. Nem akarsz hírszerkesztő lenni? Isten, nincs, nem férek bele a csapat, nagyit még nem bakizom. Mint a felnőtteknek ajánlott napi mennyiség, már nem a mi Ákosunk, hanem mások, mégis nagyon népszerű. Tehát háromszor annyi a cukor, ezen kívül van ugye több mint két csésze kávé, és ezt abszolút nem javasolják. Elhízási kockázat és kettes típusú cukorbetegség van. Igen, benne. Erre szokták azt mondani, hogy akkor vegyél olyat, ami cukormentes, abban meg valószínűleg valamilyen mesterséges édesítőszer van, aminek aztán teljesen más kockázata van. A rengeteg cukor az biztos, hogy nem jó. Meg az is ugye a koffeinre szokták azt mondani, hogy rövid távon felpörged, utána pedig egy sokkal mélyebb ilyen szintre esel vissza, tehát hogy rövid távon pörget, aztán hosszú távon meg inkább még jobban beámosodsz tőle. És akkor tolsz még egyet. Igen. Ugyanakkor meg például azt is elmondhatjuk nyugodtan, hogy a gyereket senki nem fogja megakadályozni abban, hogy mondjuk toljon két kávét. Egy csomó általános iskolában lehet látni, hogy vannak kávéautomaták, nyilván a tanári kar, nyilván a tanári kar miatt van ott, tehát hogy vagy az ebédlő mellett, vagy mit tudom én, a büfé mellett, vagy ilyesmi, hogy a tanár, nem hiszem, hogy nagyon rácsapnak ezért bárki a diáknak, hogyha oda megy és visz egy kávé. Magának egyet. Marika nénének viszem. Igen, és a következő kanyarra már meg is itta. Jó, de nem célszerű, feküdjön le a gyerek korán. Azért kezdenek tiltakozni, igen, aktivisták, hogy 16 éven aluljak számára ne lehessen árulni. Tehát ez most még nincsen, de egy csomóan harcolnak. Ezt aláírom. Jó. Aláírom. Ráadásul, ugye amikor ez kisakkozhatatlan, hogy ennyi idős korban mondjuk a tiniknél tökéletesen megérthető, meg elfogadható, mert mi is ilyenek voltunk, ilyenek, és most is ilyenek lesznek majd a jövőben is, hogy egy olyan felnőttes, olyan menős, olyan érett dolog, meg olyan laza dolog, hogy a kezembe egy ilyen energiatalos dobozzal flangálok, vagy mit tudom én, tolok egy kávét reggel, vagy ilyesmi. De szerintem ezek is okozható dolgok lennének, hogy a szülők egy picit jobban odafigyelnek, vagy komolyabban vennék a dolgok. Hallgassatok inkább rockzenét, az is fölpörget, nem? Így van. Mondjuk a ma esti Red Hot Chili Peppers. Így van, de természetesen a véleményük befolyásolható azzal, hogyha erre a két hónapra még valamelyik energiaital gyártó cég beszponzorálja a műsor. Holnap tudunk egy pont az ellenkezőjét mondom. Így is van. Csinálne, jó, ne, csak sok nulla legyen. Ilyet nem szoktunk. Na, ha már Red Hot Chili Peppers, ugye itt van a csapat, óriás cuccal érkeztek, ez a turné bejátszó állomás, tehát innen indulnak el, úgyhogy nagyon izgalmas módon ez nem szokott így lenni a világ zene történelmében, hanem mindig az adott zenekarnak a ródjai megérkeznek, fölépítik a színpadot, behangosítanak minden fény, és a csapat maga általában aznap reggel vagy délelőtt érkezik meg, megnézik a helyszínt, kipróbálják a hangszereket, és este buli. Hát a Red Hot Chili Peppers életében ez most másképp van, mert a fiúk már itt vannak hétvége óta, vagy hétfő óta. De egészen meglepő óta. Így van, és nem is nagyon bujkálnak a közönség nem. Elől. Talán mindenki hallott róla, hogy volt egy rockparti koncert. Igen, a Qualitans zenekarnak a koncertje, amit ők a valami magból kifolyólag kiszúrtak maguknak. Lehet, hogy nyitva volt az ablak, fölhalcolódott a zene, és le akartak menni szólni, hogy ők már abban a korban vannak, hogy korán feküdnének. Igen. aludnának egyet, vagy esetleg az ablak alatt valaki egy nagyobb trombitára gyújtott, és azt hívta le a zenekar. Érzed, Antoni? Lemegyek, kérek egy CD-t. Úgyhogy lementek a zenekar koncertjére, a közönség beszámolója szerint egyébként nagyon-nagyon közvetlenek voltak, például ilyen mondatok is elhangzottak angolul, hogyha a figyelj... Hogy what the fuck? Egyrészt másrészt, de hogy adj egy CD-t, de hogy
hogy akarsz esetleg a Red Hot Chili Peppersnek adni egy cigit. Így kértek kölcsön, nem volt nekik. Nagyon aranyosak. Egy dolgot kértek. Nekik igen, de neked nem. Egy dolgot kértek, miért te ki vagy. Évük az énekes. Egy dolgot kértek, hogy ne legyen fotózás. És a Qualitons is nagyon-nagyon örült neki. Hát egy újabb történet van az ügyben, mert ezek a férfiak nem álltak meg, hanem továbbra is járták a várost. És van ugye az a régi magyar mondás, hogy az úttörő, ahol tud segít, mikor annyira nem régi nyilván. És ők is ilyenek. Igen. De ezeknek szívük van, ezeknek a fiúknak. Pedig Anthony valószínűleg nem volt úttörő, legfeljebb cserkész. De ehhez képest egyébként tényleg azt olvastuk az egyik portálon, hogy egy honfitársunk megint összefutott velük. Így van, méghozzá nem is akárki, akit utol is értünk, a Lila Füge gasztrobloggerével esett meg a minap a történet, Havas Dórával, amit elmesél mindjárt ő maga. Szia Dóra, hello! Sziasztok, hello! Hello! Szia. Na mi volt a sztori? Hogy találkoztál össze Anthonyval? Ez egy nagyon vicces sztori, egy nagyon hosszú napon volt, 6 megbeszélésem volt az nap, és a holdutai piacon volt a vége, és kb. 3 órát töltöttem ott, és sikerült rossz helyre parkolnom, kijöttem, és kaptam egy kerékbilincset, aminek egy ilyen hosszú fárasztó nap után annyira nem örültem. Hát annak szerintem soha nem örülsz, de ilyenkor tényleg már mennél haza, ülnél be a kocsim, és ott van az a rohadt cetli az ablakon, mert ugye ezt nagyon ügyesen ott ráragasztják, hát, hogy ne indulj el. Igen, és aztán igen, elkerülhetetlen volt, hogy észrevegyem, és ráadásul én már galád anyamódon beraktam az óvodába a gyerekemet aznap, úgyhogy rohannom kellett volna a gyerekért is, és ettől tényleg nagyon feszült voltam, nagyon mérges, és bűnbe belerúgtam egy kőbe, elindultam a bankautomata felé, hogy szerezzek pénzt, és még el is bőgtem magam, tehát hogy egy ilyen teljes összeomlás. Igen, ezt így felvonultattam, és ha belerúgtam a kőbe, gondoltam, hogy tök jó, most még el is fogok vele valakit találni, és ahogy felnéztem, láttam, hogy 3-4 lány éppen szakad le egy Anthony kinézetű emberről, és még így végig is futott az agyamon, hogy hát ez milyen vicces lenne, ha találkoznánk, és ahogy mellé értem, de alacsony volt, és emiatt tényleg csak így átfutott az agyamon, hogy milyen jó lenne, ha ő lenne, de nem gondoltam, hogy tényleg ő. De és hogy arra gondolsz, várja, bocsánat, ez az alacsony volt, hogy a tévében magasabb, vagy hogy ez hogy jön? A színpadon. Nem tudom, valahogy az ember a sztárokról azt képzeli, hogy olyan jó magas emberek. Hát attól még a Blood Sugar Sex Magic kiváló album, hogy Anthony Kiedis alacsony. Igen, hogy jó, tudom, az alacsony sátokkal sincs semmi baj, de hogy én úgy elsőre azt gondoltam volna, hogy magasabb, de hogy mellé értem, konstatáltam, hogy nem, ez tényleg ő. És mivel tényleg egy ilyen fárasztó, meg minden mindegy nap volt már, oda mondtam neki, hogy na, akkor mi lenne, hogyha lefotózkodnánk, és mondta, hogy no, fotóz. És én erre azt mondtam, hogy hát pedig jól járna a fotóval, mert én egy ismert blogger vagyok, és biztos neki is nagyon jót tenne. Hát figyelj, a Lila Fügér ezt megnézik, és mindenki azonnal. Igen, mindenki azonnal menik koncertre. És azon elnevette magát, és megállt. És akkor elkezdtünk beszélgetni, és kérdezte, hogy de ha én ismert blogger vagyok, akkor miért vagyok ilyen szomorú? És elmondtam neki ezt a kerékbilincses történetet, kérdezte, hogy megyek-e a koncertjére, mondtam, hogy megyek. Tehát volt egy ilyen kis small talk, és mondtam neki, hogy ha már nem lehet őt lefotózni, akkor legalább öleljen már rá, hogy ne érezze magam ilyen rosszul, és ezt megtette. Uh-huh. És nagyon cuki volt, és akkor mondta neki, hogy hosszabban is belemarkoltál a fenekésre. Hát el kellett mondani, szóval átölelt, és akkor kérdezte, hogy milyen blogot írok, elmondtam, hogy kajás blogot, és akkor ezt is mondta nevet, hogy ha, akkor egyszer főzzek neki egy vacsorát, és megmondta, hogy ha, hogyha eljátszik nekem egy számot, akkor főzzek neki vacsorát, és ennyibe maradt. Szerintem te szám nélkül is főznél neki egyet, nem? Nem olyan biztos. Nem osztogatjuk csak úgy magunkat. Nem. De akkor ezek szerint te rajongó vagy, zenekari rajongó. Igen, én képzeld el, hogy én voltam a 20 évvel ezelőtti koncerten is. Még nagyon kislány voltam, de igen, ezt vártam, hogy te nem tedd ki magad, nem nekünk kell lesz megtenni. Többször álmodtál róla, hogy a filmesztelő, mint az Under the Bridge-nek a videoklipje fut feléd. Hát akkor még azért voltam nyilván. Figyelj, még mindig jó pasi? Most őszintén. Igen, a korához képest nagyon jó pasi. Szépen dicsérsz te is korához képest. Ma a mai koncertre... Tehát tényleg. Hát ugye azért azt a tempót, amit ők nyomnak, szerintem igen, nehéz egyébként igen bírni. Ugye legendások, ők azért a koncerten is oda-oda csapkodnak. Bizony. Ezekben a bulikban. A maira vagy a holnapira mész? A holnapira megyek. Uh-huh. Jól van. Dóra, köszönjük szépen az élménybeszámolót. A kerékbilincset levették, vagy még mindig ott van az autó? Hát, azt így dédelgetem, olyan szép aha emlék, hogy megtartottam. Nem, Anthony puszta kézzel tépte le róla. Igen, vagy szájjal. Fogával, igen. Jól van, köszönjük szépen. Fügéből mit lehet most csinálni? Szezonja van. Hát fügéből most mindent lehet csinálni. Hát a legegyszerűbb a lekvár, vagy hogyha rádobálod egy ilyen leveles tésztás valamire, és csinálsz belőle egy gyors tésztát.
Tessék, leveles tészta, füge, méz egy kicsi. Méz, talán egy kis kecskesajt. Jaj, hát ne extrázzunk. Jó, ne extrázzunk, akkor csak egy kis méz. És figyelj, az életlen függéből lehet savanyúságot készíteni? Lehet, meg likört is lehet belőle készíteni. Na látod, ez az a része már mindjárt izgalmas. Jó, van, le kell tegyük, nem beszélgethetünk receptről, mert megjön a Balázs és le fog bennünket cseszni, hogy csak az Árgyalán Kriszta csinálhatja hétvégén, mi nem beszélhetünk receptről. Jó, van, akkor Anthony Kidis. Köszönjük, szeva, szia, Dóra. Puszi, hello. Ez mekkora dolog, nem? Hogy mész, és ott van egy világsztár. Laza, laza. És nem hiszed el. Igen, nem hiszed el. Mondjuk jó, nem önkéntesen ment oda a Dórához, tehát azért nem ugye megkérték. Egy kicsit volt egy ilyen nyomás Anthony felé, hogy ölei át. De azért ez milyen jó dolog, hogy egyébként rossz napod van, rossz paszban vagy, ott a kerékbilincs, és akkor jön egy ilyen csávó, és megölel. Szerintem ez jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Én nem tudom, hogy kinek... Talán Santánának örültem egyszer így, de mondjuk azt tudtam, hogy ő ott van, mert a koncertjére mentem. Ugye, tehát azért az ugye elvárható, hogy ott legyen Santana ezen a helyen, és akkor ott a színpad mellett bókláztunk, meg beengedtek bennünket hátra, és a csávó ilyen tök normális módon ott elment mellettünk, és köszönöm, hello, szevasztok, és az is olyan fura érzés, de olyan jó leső volt. Én egyszer találkoztam Antal Imrével. És? Megölelted? Imádtam. Imádtam. Valami cukrászlába forgattak valami, hát nyilván valami MTV-s műsort annak idején, és ő volt az első úgymond sztár, akivel összefuthattam így élőben, és láttuk, hogy forgatás van, és hát élőben mentek a konfok, és akkor oda mentünk. Összecsörögtünk a srácokkal, de és elmentünk, és beankoltunk le a tévébe. Elképesztően jó fej. Antal Imre egyrészt zseniális volt szerintem, tehát hogy nagyon-nagyon szórakoztató, nagyon kedves ember, nagyon aranyos, nagyon közvetlen, tényleg csak szuperlatívuszokat tudok róla beszélni. Találkoztam Viki Dál Gyullával, és az is jó volt, az is ezt közvetlen utána volt, ő megkínált a viszkijével, amit elvárt, hogy ment legyen az öltözőjén. Figyelj, nagyon jó volt. Ez is 1000 éve volt. Anna, te? Hát én találkoztam veletek. Igen? Jó, köszönöm. És milyen volt? Reggel, nagyon izgalmas, tényleg. De egyszer színházban mellettem volt egy üres hely. És szerények szimpatikusak voltunk? Nem, most ez nem érdekes, mert ez majd azt később. Nagyon-nagyon-nagyon. De hogy egy csalódás volt? Ahhoz képest alacsonyabb volt, mint gondoltál? Sokkal feszesebb vagy és izmosabb, mint és hát a Balázs, hát na hát szóval. Jó, hát na és hát a Feri, a magyar George Clooney igazából. Nos, irigyeljetek. Színházban, tehát ott volt a színházban, az a Bázi Csabi nagyon lepattant ahhoz képest, nem amire és az ugye? Ákos, most nézek oda, és a Zsül, na hát és a Laci, hát szóval irigyeljetek. A színházba ültem visszatérve, és volt mellettem egy üres hely, késett az előadás. És bemondták, hogy várunk valakire, tehát hogy elnézését kérjük mindenkinek, de hogy meg kell várjuk, mert egy prominens személyiség fog megérkezni. A Viktor mellett ültél. És képzeld el, tudod ki jött mellé? Orbán. És mellettem volt egy üres hely. És mondom, hogy a Bakrani szúrt. Ja, tényleg ő akkor tárgyalt. Nem gondoltam, hogy mellém fog ülni. És megérkezett, és leült mellém, és így leesett az állam, és így néztem, ami Jézus a Magyarországon forgatott. Michael York. És ő ült mellettem. Kicsoda? Michael York. Tényleg? Nem mondd, hogy nem tudod, hogy ki a Michael York. Hogy? Hát ő nagyon nagy színész, Dárt most már idős. De paraszt. Ő volt a D'Artagnan. Az anyja úristen. Hát meg nagyon-nagyon sok más filmben. Nyugodtan nézzétek meg. De hát én nagyon-nagyon szeretem. Nagyon szeretem őt, igen. És megfogtad a kezét? Kicsit így hozzáértél? Nem, mert éppen abban a pillanatban ült le mellé Tajtott László, és az eltelt. Michael Yorkról. De mi, izgultál, vagy jó izgult, volt? Nagyon jó volt, igen, és a büfébe még pár szót váltottunk. Te így tudtál magadon uralkodni, vagy pedig ott olyan szétnyíltak a combjaid? Jaj, nem, hát azért nézd, nem az, mint anyám, én már egy idősebb úriember, nem nyíltak szét a combjaim, de néztem, őt néztem egy darabig, és nem az előadás, bevallom, én mindig így sandítottam, így fordítottam egy hogy kicsit jobbra a fejemet. Szerencsét, de aranyos volt, így rám nézett, mosolygott, és hát olyan finom illata volt, hogy egész egyszer lenyűgözött. Finom illata igen, volt? A smink keveredett a parfümmel. Olyan finom sminkbe parfüm. Sminkbe ment színházba? Hát le volt mosva, de hát biztos leszette magáról az alapozót meg minden, de hát forgatott, és van egy ilyen nagyon jellegzetes színház illat, aki volt már hátul a kulisszák mögött. Mojito. Mondom, az, igen. Hát a parunkádból, a ruhákból ki kell Mojito, érde, de levendula, nem, valamilyen nagyon finom illat volt.
és annyira cuki volt, és úgy mosolygott rám, és beszélgettünk egy pár szót szünetben, élvett egy szendvicset, és annyira emlékszem. Egy cappuccinót, cappuccino. Nem, én fizettem, meghívták egyébként. Na jó, ez már balada, jó már. Nem, beszélgettetek a büfében. Igen, aztán az Andrási dandaloktunk hazáig. Igen. Haza kísért engem a 13. kerületbe. Megkérdezte, what's your name? Aha. Igen. És én is megkezdtem, hogy and you? Igen. Az mekkora lett volna? Persze, nyilván. És a büfibe így tettem, hogy Gizike csak a szokásos, igen, és lesz még egy Mahiától is, Michaelnek meg egy isler. Igen, és az enyémet ma is rummal kérem. Igen. Kikanalazta a cukrot a kávéjából, az olyan fura volt. Nem kavarta föl, megitta a feketét, hanem megette a cukrot így külön, és recsegett a foga alatt, és így közben így, hát nem tudom, szóval én megmondom őszintén, hogy sok nem maradt meg az előadásból, de a Michael York az igen, és én nagyon szeretem a kavarét. Aha, de nem maradtatok sokáig, mert valaki pukizott, és Michael lett abba. Na tessék, pukizott, büdös volt, mojírtószabost, átkalmaján most. És picit szerelmes lettél? Nem, azért nem. De nem, olyan fura volt, hogy nem, ja. Ha azt mondta volna, hogy Anna, itt ez lakom volt a Dunaparton, abban a nagy szobában, vagy mi az hotelben. Igen, nem, akkor sem. Nem az a kategória, érted? Nem, szóval nem a... Semmi sem tudja, hogy a homályosítani ezt az élményt, tehát nem volt nem. Másik nagy találkezés, mint olyan gesztesi karcsa, odaült mellett, és érezte a csapolt sörnek, és elkáposzta a főzőnek. Nem, tudnék mesélni, de hát sok-sok ilyen élményem volt, de ilyen nagy kaliberrel, tehát egy híres amerikai sztárral nem, én nem találkoztam. Nem várunk tőletek, kedves hallgatók, ennyire felkavaró, ennyire izgalmas sztorit, ekkora személyiséget, mint Michael York, de ha valaki találkozott közületek híres emberrel, aki kért egy cigit, vagy azt mondta, hogy hadd menjek előre a sorba, mert egyébként nem tudom, előadásom, játszom éppen egy darabban, igen, akkor ezt írjátok meg, ki az, hol volt, hogy viselkedett, mit csinált. Én is láttam egyszer vágatlan formában bodyszilét mosakodni a patakba, és az is körülbelül ugyanezzel a hatása, olyan volt rám. Aha. 8:59, hírek után jövünk. A Klassz FM-en. 3:49. Lesz pontosan egy perc múlva. Egy dal hiányzott még a Red Hot Chili albumáról, és írni kellett még egyet. Nem olyan? Ja, ugye ez a Snow, ez olyan, hogy így akkor még egyet írjuk. Hát én megmondom őszintén, hogy pont az ének miatt nem megyek el most a koncertjükre, mert már azokat a számokat, amiket én nagyon szeretem, nem nagyon játszák, de arra nem is számítok, hogy mondjuk a One Hot Minute albumról, amit a Dave Navarroval csináltak, annak idén bármelyik számot is lenyomnák. Hallgassátok meg ezt a Snow-t, meg hallgassátok meg mondjuk a Coffee Shop című Snow-t, tehát a kettő között azért vannak fényémi különbségek. Bepultak. Egyiket is hallgatunk én a Böze, hogy azért örülök, hogy Jani élvezi a zenét. Nem, ezt pont nem élveztem, de egyébként meg szerintem azért egy jó Red Hot Chili van létjogosultsága egy reggeli műsorban, főleg úgy, hogy csinálnak két csurik házas koncertet Budapesten. Igen. Most függetlenül attól, hogy én szeretem, vagy nem szeretem, amit csinálnak mostanában. Igen, de nem mi rakjuk be a zenéket tényleg. Tehát azért, ha szeretek valamit, azt ne kössetek hozzánk, ha nem szeretitek, azt se. Tehát nem, tényleg nem mi húzzuk be. Na mi újságom? Megjöttem, gyerekek. Hát ez a reggeli dugó, ez nem egyszerű. Szóval, hogy egy nagy küzdés. Én nem értem, komolyan mondom, hogy miért nem lehet megcsinálni ott mi megy ott az Alli előtt, ami megy kifele az M1-M hétre, melyik? Október 23-a út. Ja, ez nem Alle. Tudod, mindegy. Most be van. Nem a másikra gondoltam. A másik bevásárolom. A Fehérvári út. Nem a Fehérvári, mert a Fehérvári keresztény, ami megy ki az M1-M hétre, nem ilyen föl van túrva. Hogy miért nem lehet azt tényleg úgy megcsinálni, amikor nincs dugó, és mire indul a szeptember, átadod. Jöttem most befelé az iskolából még ugye a Petőfi irányába, figyelj, hát ez egy sáv ugye eleve lezárva, és az ott nagyon-nagyon-nagyon-nagyon lassan megy. Ez tök jó lesz egyébként, mert hogy a... Komolyan, hát hogy van ez? Azt a megkönnyebbülést, meg a nyugodtságot, azt ezáltal fogod elveszíteni. Tehát, hogy most, hogy a gyerek iskolába lesz, azt gondolod, hogy akkor nyugisak lesznek a reggelek, jaj, de először ejtőzünk egyet, és akkor a szó átvét értelmében is jönnek majd a reggeli dugók, ugye megint meg egymásra találtak a feleséged, de nem, majd mentek, és
hülyére fogod idegesíteni magad, az útfelbontások, a dugók, a forgalomkorlátozások, meg minden más miatt. Szóval ez kemény, minden nap. És kiszámíthatatlan lesz, tehát hogy most azt mondod, beértem, jó, akkor holnap is elindulok ilyenkor. És holnap jön valami hülye, összetöri magát, érted? De van egy korszak, és véged van. És nem fogsz odaérni. De még mindig ott a buszsáv akkor. Így is van. De ez most még nem volt teljes. Hát hétkor indultunk, és szerintem a hétfő lesz a nagy. Tehát ott derül ki majd, hogy valójában elég a hetes indulás. De azért más a fél hetes kerés, mint a fél ötös. Ugye? Tehát, hogy azért, az a két óra jól esett. Jó, azért az egész más. Majd egy dupla vesztoffal készülünk. Majd, ahogy szokták mondani, majd novembertől. Úgyhogy beadtuk, benn van. Menő. Foglalta a helyet a kis barátjának, akivel már összeismerkedett egy ilyen kirándulás alatt, úgyhogy... Hányan vannak az osztályban? Nagyon 20? Kevesen, nagyon kevesen, még annyian se, 12-13-an, tehát hogy ez ilyen nagyon baráti, nagyon kedves, nagyon aranyos. Úgyhogy két első osztály indult, és mind a kettőben ilyen 13-an, 14-en vannak. Azért ez egy hálásabb. Igen, az, hogy gondolkozom ilyenkor, hogy viszont feladatok kiosztásnál többet tudsz kapni. Feladat kiosztásnál többet kapsz, többször felelsz, ugye? Ugye hát mi a végén, te a legvégén a naplónak. Ez se véve erre. Vékony naplóba tudod, azért sokkal nagyobb esély nyílik én nálad. Bizony. Igen, szóval, hogy többször felelsz, de azt gondolom, hogy talán így azért így hangulat szempontjából, meg zsivaj szempontjából, meg odafigyelés, szóval, hogy a célcsikölt szállásabb hálásabb csoport. Most hallottam, hogy a környékünkön indult négy elsős osztály mindig 30 fővel. Na. Négy elsős osztály mindig 30 fővel. Azért ott le a kalapban a tanárok. Az erős. És mindig gyerekre úgy figyeljél, és észrevet, ha valami van bele. Szóval, hogy mi a kisebb osztályba hiszünk, azt gondoljuk, hogy a gyerek személyiségének a fejlődés szempontjából ez mindenképpen jó dolog, hogy a tanárnak nem kell megosztani a figyelmét 30 gyerek között, és nem kell. Az lehetetlen, szerintem tök is. Tök jó lesz ez. Hidd el. Jól fogjátok érezni magatokat. Úgyhogy benn van, de még nem hívtak, úgyhogy még nem tette tönkre semmit, még nem gyújtott fel semmit, még nem. Hát mondjuk így 9, de nem baj. Még úgy néz ki, hogy áll az iskola. Jó volt, hogy azt mondtad nekik, hogy 70-es a számod. Ezért még nem tudtak elérni. Igen. Mondtam, hogy 0-20 és 2-t megadtam. Dolgozzanak, megérték. A többit találják ki. De nagyon jó sztori, szóval hogy bemenni egy iskolába eleve nagyon retro. De tényleg. Szóval eszedbe jut, hogy te mikor iskolás voltál, hogy ez azóta mennyit változott. A fali újság, az üzenőfal, ebédbefizetés kiírva nagybetűvel, tudod? Tehát az egész annyira jó közben, hogy kicsit te is gyerekké válsz újra. És átéled, hogy milyen volt, amikor nagy iskolatáskával mentél be egyedül az iskolába. Ugyanaz a csengő van a ugyanúgy van. Csak mint a máshogy állnak a padok, mert tényleg itt ilyen U-alakban ülnek. Hogy így, de ugyanaz a pad, csak átforgatták. Kicsit lehet, hogy modernizálták, meg azt hiszem, hogy ez a klasszik, emlékeztek a ceruzatartóra, amikor a padnak a végén volt egy ilyen kis ceruzatartó, na az ott ezen nem volt. Ja. Mondom, hát miféle idők ezek, hogy nincs ceruzatartó, felmértem, de ugyanúgy alul bepakolós, ha jól láttam, tehát ugyanúgy be tudod. De olyan már nincs, hogy egybe van építve a pad az asztallal, ugye? Nekünk az volt egy a kalamáris tartó is volt. Igen, meg volt döntve ugye az asztallap, alul volt egy vékony léc, hogy a füzeted ne csúszson le, és fölül ott volt a ceruzatartó. Jó, hát ez mondjuk tényleg az retro. A ceruzatartó óriási volt. Kicskereső kis ködmönös sztori még. Úgyhogy. És ki izgult jobban kettőtök közül? Figyelj, a Beni tegnap este izgult, tehát ott át kellett vele dumálni, mert volt egy ilyen kis nem szeretem, és nem jó, és nem fogom szeretni, és egyébként is én leszek a legrosszabb, és azt akarom, hogy én, tudod, tehát volt egy ilyen, nem mondom most, tehát akkor most szülő legyél a talpad, hogy hozott ki ebből a gyereket, és akkor elkezdtem neki én ilyen. Én hosszú éveken keresztül tanítottad erre a magatartás formára. És akkor utána átdumáltuk, hogy mi a jó, meg hogy nekem miért volt jó, meg az oldotta a kicsit a szorongását, hogy elmondtam, hogy én bementem, én is mennyire izgultam, de aztán hány barátom lett, és ez milyen jó volt, és aztán mennyire élveztem. És akkor egy ilyen saját történeten keresztül próbáltam meggyőzni arról, és akkor 14:30-kor elaludt. Ma pedig megjelent már reggel, hogy akkor iskolába indul 6:30-kor magától. Felkelt, úgyhogy dobtam fel, és luszkulcsot elkapta, beült, mondom, jó, értem én, hogy mennél, de azért ezt még talán ne tedd meg. És akkor utána elindultunk, úgyhogy könycsepek voltak?
Nem, annyira oldott meg, annyira jó, nem volt. Az Oviba volt, mikor betettük, de most már azért hétélyesen kevés zokogó szülő volt. Igazából. Én egy picit sírtam, egy picit ölelgettem, aztán Viki szólt, hogy ő nem az én gyerekem, úgyhogy menjek arra, mert a Benni már benn van az osztályban, ne haragudj kisrác, elengedtem, az anya nagyon mérgesen nézett rám. Mondtam, hogy legyen jó, és bármi van, tudd, hogy itt vagyok nekem. Balázs, ez nem a te gyereket, engedd el. Fellőtt a mi kisfiúk, ugye Viki? Igen, de itt állok mellettem. Ja, oké, kezit csókolom, bocsánat. Igen, úgyhogy jó. De örülök, hogy nem hagytam ki, tudom, bocsánat, hogy hiányoztam, de ezt nekem meg kellett élni. Tehát ez egy olyan dolog volt, hogy ez meg kellett élni. Ez lelki furim lett volna, ezt kihagyom. Látom, hogy tök jól esik neki is, hogy megyek. Mint az első lépés, az első szó, szerintem ott kell lenni egy gyerek életében ilyenkor. És ez tök jó. Ezek fontos pillanatok szerintem, igen. Ezen jól voltam. Tessék? Ja, hol? Olyan rége volt, hogy fogalmam jól érzem, hazudsz meg? Igen, van. Igen, én is egy nyomokban hazugságot tartom, de hogy én fogalmam sincs. Szerintem ott voltam. De az van, hogy mi már ugye eljutottunk abban egyébként nagyon kényelmes periódusban, amikor már a gyerek nem igényli, sőt. Hát tegnap elment, úgy volt az én nyitón, hogy elment egyedül, aztán kétáltatok egy kicsit, igen. És utána hazajött és kész. Tehát, hogy annyira önjáró már, hogy egyetlen nem igényli, hogy ott legyünk. Na jó, de persze, de 13-14, tehát, hogy van az a pillanat, amikor a szülő már ciki lesz. Ti már azok voltak kicsit. Tehát, hogy én ezért akarok nagyon sokat a Bennivel lenni, meg a Noel, mert annyira hamar fölnőnek, hogy én nekem meg fog kicsit szakadni a szőmük, azt mondja, apa, engedd el a kezem, meg mit tudom, már ne gyere be velem. És akkor látod, hogy fölnő. Tehát mondom, múltkor meséltem, hogy rászólt, hogy már ne szólítsam így vagy úgy. Így megállt a kanál a kezembe, tudod, hogy na, hát azért hogy ne szólítanák. És azt hittem, hogy elfelejti. És szisztematikusan mindig rám szól. Tehát ma koncentrálnom kellett, hogy az osztályba Bennének hívjam. Ne, töki, manókám, gyere ide, bár, hogy nagyon sok becene van. És direkt trenéroztam magam, hogy Benni, itt kell mondom, mert gyerek a helyre tett volna, tudod? Apa, iskolában vagy. Főleg, hogy az első már. Tökinél oda ment az igazgató úr. Itt vagyok, apuka, minek segíthetek. Igen. Úgyhogy jó, tehát baromi gyorsan felnőnek. Ráadásul holnap forgatok, még egy utolsó ilyen... Nem azt mondtad, hogy befejezted már? Még van egy kicsi óriások, egy utolsó. Jó. És nem tudok ott lenni az évnyitóján, úgyhogy... Postforgatás, pánik van? Igen. Megnézték az első adást, holnap újra forgatjuk. Rakodsz, kitörölte a poénokat. Úgyhogy holnap nem tudok ott lenni az évnyitóján, az egy 3-4 órás kis szertartás délután, mondtam, hogy akkor viszont ebben nem engedek. Viszont ott kiküldted az ezért fókustábot fel, az igazán, és Igen. Tényleg paparazzik? Látta valaki? Én tudod, hogy nagyon nem beszélek a magánéletemről, nem tudják, milyen suli, tök természetesen csináljuk, nincs nagy újságcikk, hogy most akkor iskolás lett benne, és akkor virítok a Hot magazin elején meg. Pont erről beszélek. Nem tudom, én nem akarok ebből így üzletet anyukák, csinálni. Anyukák, apukák? Találkoztál valakivel? Találkoztam nagyon sok anyukával. Örülök neki, ezt mondod, és azt, hogy apuká. Megnéztem egy-két apuká. Figyelj, mi benne vagyok egy-két ilyen. Jöjjenek át a szülők, jöjjenek át a gyerekek, ígyunk mindenki egy rozét, és aztán nézzük, mi lesz belőle. Bali szívesen csinál kerti partit, mert hogy az kell, hogy mondjam. Megérted? Mit? Hát most tegnap előtt beszéltük, és megérted, hogy lesz egy sütőketős, ismerkedős kerti parti nálatok. Mint a szülőknek? Tehát, hogy így iskolában? Majd vissza, igen, te voltál. Úristen. Feltűnően hasonlít majd az a hang a te hangodra. Jézus Mária, én neked ígértem. Tényleg. Úristen, hogy én tartok a szülőknek? Aha. Hát figyelj, oldottak normálisak. Voltunk már velük kirándulni. Halál jó arcok, meg lazák. Tehát nem ez a befeszült, tudod, ez a szemkást ránézel, és már tudod, hogy jegyzete, hogy leírja minden, mi az, amit rosszul nem csinált. Hát ott halál jó arcok tényleg, meg ilyen nagyon. Tök laza mindenki. Ez mi lehetnél? Segíted az anyukákat. Kicsit több a rozi, akkor majd ez, hogy leteszem, hogy tessék, feküdj le nyugodtan. Igen, tulajdonképpen mindenki betegeződik. De gyerektanár is. Vagy bemész a tanulmányi osztályon, köszönöm, hogy kezi csókolom, és nagyon-nagyon csúnyán néztek rám, mikor mentem. Szia mindenkinek. De hogy ilyen 50-es nők is ülnek, és kifejezetten jelezték, hogy ne nagyon magázódjunk. Én ezt bírom. Tehát, hogy nem attól kell a tanár tisztelni, hogy ő elvárja, meg rászól, hogy magázzál, meg szigorú vagyok, hanem tiszteld azért, mert jó, mert úgy szól hozzád, mert ő olyan, amiért neked tényleg valójában érdemes. Nem egy tanított tisztelet, hanem hogy az van, hogy te azért szereted, mert okos, mert jó, mert szeretéged, mert jól bánik veled, és kialakul egy valóban bizalmi viszony, egy valóban kölcsönös szeretetre alapuló viszony. De nem, ha nem tanár, tisztelni kell!
magázódunk. Hát egy kicsit csak segít benne, nem? Hogy? Én ez a hagyományos vagyok. Magázódjunk? Szerintem és... igen. Azért, mert az nem tiszteletlenség, csak egy kicsit olyan haverkodó, nem? A szíja. De van egy pont, ami tudod, hogy nem léphetsz át, az, és na, ha nagyon jó a viszony, akkor nem is mered átlépni, mert pontosan tudod, hogy vele hogy meg ha a tanár kiérdemli, hogy tiszteli. Tehát ha jó a tanár, akkor igen, akkor könnyű talán. Igen. Igen, mondjuk ez a tényleg, tehát nem szabad átmenni a bratizásban, mert főleg nem a gyereknek a füle hallatára, mert kicsit azért így a... szerintem az iskolában a tekintélyelvűség azért nem olyan nagy probléma. Talán a szülő meg a tanár között lehet, finoman, de az se a gyerek füle hallatára. Nem jó, hogy a gyerek tudja, hogy milyen jobban vagytok egymással, mert azért ez nem jó veszi ki magát. Legyek rosszba velük? Nem, lehet jobban, csak titokba. Jó, meglátjuk, kialakul. Na, nagyon sok SMS van abban a témában, amikor még nem voltam itt, úgyhogy ezeket nem felejtjük el. 9 óra után akkor ezzel foglalkozunk. Ki milyen híres emberrel találkozott? Láttam, hallottam azon. Volt egy véletlen hírünk ugye a Red Hot Chili Peppers-tel kapcsolatban, hogy volt ugye egy Qualitons koncert, utána meg a Havas Dóra nevű gasztrobloggert, szegényt lebilincselték a kocsiját, és egyszer csak az Anthony Keats odalépett hozzá az énekes, és megvigasztalta. De nagyon, de azért egy kicsit magához. És azóta meg történtek még események, nem tudjuk, hogy kivel találkozott még. Igen. Értem. És azt mondta, hogy én a Four Seasons-ben lakom, a elnöki lakosztályban van egy vipasszom, hogy be tudnál jönni esetleg. Egy gasztroblogert megvigasztal? Igen, Havas Dórának hívják, ő a Lila Füge néven ismerik a... Gyerekek, Antoni kérdés, mint egy Jézus megjelenik olyan valahol a, és nem segít, tudom én, az október 6-a utcában, segít a bajba jutottakon, koncertre egy CD-t kér, idős néniket vezet át a zebrán, hát komolyan mondom, ez a Red Hot Chili Peppers. Hát, megjavultak. Nem? Megjavultak. Hát régen... Tegnap én is voltam egy számomra ismeretlen tetszóban, és nem tudom, hol vannak a laktozmentes tejek, és akkor ott volt mellettem Antoni Kiedis is. Tényleg, ki hol látta még Antoni Kiedis? Írjátok be nekünk, hogy kin hol segített. Jó, de miért vannak itt ennyi ideig? Hát azt szoktuk meg, hogy ide jön, lenyomja, és már este most egy milánói partiban vagy Bécsből jön, és oda repül vissza. Össze, most rakták össze először ezt a technikát meg a színpadot, és akkor gondolom néha próbálgatnak, megnézik, vagy szeretik Budapestet. Még az is előfordulhat. Tetszik nekik a város. Vajon csajoznak? Ezek nem olyanok. Van olyan, hogy lemegy, és akkor mit tudom én, két csajjal távozik a Four Seasons-be? Fúj! Volt egy időszak, mert Anthony nagyon komoly szexfüggőséget állapítottak meg. Igen? Többen is. Mondjuk neki nem nehéz, gondolom. Mellette. Igen, neki azért úgy nem lehet nehéz csajozni. Nem? Hát ne, kifejezetten jó megjelenési pasu. Pasi, de mondjuk Dori most azt mondta, hogy a korához képest jól néz ki. Aha. Már most ezt nem tudjuk, hogy Dori korához képest jól néz ki. Zeki, Anthony. Na jó, van. Oké, szóval jövünk az SMS-ekkel, hogy ki milyen híres emberrel találkozott, mit csinált, hogy lépett oda hozzá, van aki Adél gyerekeivel játszott, van aki Charlie Sterronnal találkozott egy kocsmában, ahogy látom, Sylvester Stallone-val utazott egy liftben, felolvassuk majd. UB40 koncertre ment valaki, és ott futott össze Lukács Lacival. Szóval, hogy van rengeteg, de magyar is, tehát magyart is írtak a hallgatóink, jó? Jimmy Carterrel dolgozott. Vácon, írja egy hallgató. Komolyan lett. Fölhívjuk, majd megkérdezzük. Leonardo DiCaprioval találkoztam, óriási arc írt a Betty. Megpróbáljuk Bettyt is megcsörgetni 9 után. Hol lehet? Forgatott itt Leonardo? Hát, vagy Betty volt kint valahol. Igen. Már nincs útlevél, meg ugye, már hogy van, hogy nincs valuta keret, meg lehet menni külföldre, Feri. Nem csak keletre. Igen. Már nem 50 dollárt osztanak valuta keretén. Bárhova elutazhatsz, most már tudod. Dubajból is írtak, hogy Orbán Viktornéval is találkoztak, de aztán kiderült, hogy mégsem. Így van. Dubajból egyébként nagyon sok esemes, hogy milyen celeb lányokkal találkoztak még, de nem akarunk peres eljárást, nem fogjuk beolvasni. Na, mutatjuk, hogy mi a hármas ugrás a feladvány, figyeljetek. Még egyszer. Ajjajajajaj. Sűrű, de ismert. Szerintem a nagy része. Ha én tudok hármat, akkor az átlag hallgató legalább ötöt. Igen. Megfejthető. Kettő darab dalcím vagy előadó. Jó? Mi pedig jövünk az SMS-ekkel. Egy perc múlva pontosan 10. Egy perc múlva pontosan 9 óra. Open your eyes. Time to wake up. És most. Klasszefem hallgató. Folytatódik Magyarország első és egyetlen morning show-ja. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klasszefemen.
9 óra múlt, pontosan 12 perccel. Hello mindenkinek. Jó reggelt, itt vagyunk, M35-ös autópályán, Debrecen felé hitetéről. Igen, imádlak, drágám. Egyesalomnál a kamionok torlódnak, lassú haladás Bécsi 1-2 kilométeres a sor. Ezt Joker küldte nekünk. M7-es Balaton felé a velencei pihenőtől dugó. Egy baleset, és még nem tudom mi miatt. A baleset helyszíne után megint állunk. Ezt Robi küldte nekünk. M0-as reptér irányában 53 kilométernél áll a sor vége, az eleje nem is látszik. De jó Isten, nem mi lehet ott? M5 bevezető határúti felüljáró felújítása miatt sor 8 perc, Marci küldte nekünk, valamint az M5-ös ön a 42-es kilométernél Szeged felé mérnek. Zoli, köszi, hogy elküldted. Na, és akkor, hogy kikivel találkozott már, ugye ezt vetettétek föl még 8 óra után, amikor is jött egy váratlan SMS, ugye Anthony Kiedisről. Igen. És a Red Hot Chili Peppers énekeséről, hogy ő megjelenik, mint egyfajta ilyen védőangyal a városban, és hol CD-t kér, hol nőket vigasztal, akikre kerékbilincset tesznek, szóval hát. Ő a mi őrangyalunk most ezen a héten, a Red Hot koncert előtt, mert hogy itt vannak ugye hétfő óta a Four Seasonben laknak, de kikidugják az órukat, és mindig történik velük valami. Tök jó arcok. Sírónőket vigasztalnak, zenét hallgatnak, koncertre járnak. Hát tök jó arcok, tényleg. Teljesen rendben. Nagyon jó névsor gyűlt itt össze, mert rengeteg a hatalmas világsztárról írjátok, hogy összefutottatok velük, de hát nehéz überelni az én Antal Imrémet, illetve Anna Michael Yorkját. Hát a Michael York köszönjük, az igen. Igen. Azt mondja, hogy na nézzük az SMS-eket akkor, illetve itt van egy hallgatónk, aki szeretné elmesélni, hogy találkozott Charlie Sterronnal. Hello, jó reggel! Ciao. Hello, sziasztok! Hello, szia! Gyuri! Gyuri, hello! Egy kocsmában ráadásul? Így van, a Dohány utcában egy kocsmában, ahol lehet hátul játszani, elő lenni. Lementünk, és igazából ebben a történetben az a fura, hogy az utolsó utáni másodpercig én ezt nem realizáltam, hogy ő a Charlie Sterron, de egy olyan 15-20 percig nagyon kedvesen elbeszélgettünk egymással, és tényleg szuper jó fej, nagyon aranyos, nagyon kedves volt. Megdicsértem az angol akcentusát, mondta neki, hogy milyen jól lehet érteni, mondta, hogy jó, az képes a magyar vagyok, igen, én is nagyon jól beszélek angolul, és ott elcsicsetettünk ilyen teljesen random témákról, megkérdezte, hogy milyen sört igyom, mondtam, hogy tök mindegy, mert Magyarországon nem a sör a lényeg, mondtam, hogy igyom bort, mondta, hogy bort nem akar inni, mondta, hogy akkor vettünk ki egy pálinkát, és akkor mondtam, hogy megkóstolhatja, vagy oldalon meghívom, nagyon szívesen beleszagolt, mondta, hogy ez neki nem kell. Azt nem csodálom. Azt nem csodálom. A pálinkára csak mi magyarok gondoljuk, hogy az egy jó ital. És mindig méltatlanul azt mondjuk, hogy miért nem világhírű, ha nem jó. Nyilván, tehát nekünk finom, meg ezen szocializálódtunk, de minden más ország számára szinte ihatatlan. Tehát, hogy abszolút értem, hogy abból nem akart inni. Nagyon kedves volt, igazából az volt az érdekes, hogy nagyjából a 20 perc fél idejében az volt, hogy most már elég jobban vagyunk ahhoz, hogy tulajdonképpen akár be is mutatkozhatnánk egymásnak. És egy másik hölgye volt, és mondta, hogy my name is Michel, mondta, hogy my name is György, és oda mentem hozzá, mondta, my name is György, és mondta, hogy my name is Charlie. És akkor én erre azt mondtam, hogy Charlie's like Charlie Sterron, ha-ha-ha. Mert hogy Charlie-ról semmi más nem ugrik be nekem, csak Charlie Sterron, és erre nem válaszolt, csak röhögött. Hát, ilyen. 20 kemény. Percet ott vagy mellette. És nem esett régi? És mikor jöttél rá? Hát ez nem, utána ők elmentek hátra, mert ott volt a gyerekeivel, meg még ott voltak egy páran, és mi ott nem is csinálni, mert ott maradtunk szépen elő, lettünk a többiekkel, a haverjaimmal, és egy olyan fél óra múlva gondoltuk, hogy hátra megyünk csocsózni, és akkor már kezdett egyébként gyanús lenni, és gondoltam, hátra megyek, mielőtt hátra megyünk, és megkérdezem, hogy zavarjuk-e őket. És akkor oda mentem, és akkor elém állt egy ilyen meglehetős úriember, és kérdezte, hogy how can I help you? És mondtam, hogy hát semmi, csak így ide szeretnénk jönni csocsózni, ha nem zavarunk. És mondta, hogy nem zavartok. És akkor végül is visszamentem a többiekhez, és mondtam, hogy inkább nem menjünk oda, itt tartsuk tiszteletben a privát szféráját, hát ha tényleg mégis ő az. És akkor eltett még egy fél óra, és akkor szépen kisétáltak, kifelé integettek, köszöntek, és akkor utána mentem oda a bárból, és mondom, de figyelj, ez nem a Charlie Sterron volt, de ez az volt. Na, annyira hasonlít rá, igen. Igen, valamikor itt forgatott talán egy éve. Hogy fél éve. Igen, itt volt, hosszú ideig. Fél éve, igen. Úgyhogy nagyon, de egyébként tényleg nagyon szuper kedves volt, és valószínűleg egyébként így utólag tökre örült annak, hogy így tiszteletben tartottuk a privát szféráját, tehát nincs selfie, nincs semmi, egyszerűen csak így aranyos volt, kedves, tényleg. Mindegy, tehát így utólag, nyilván mikor kiderült, akkor más volt, de amikor még nem tudtam, akkor azt mondtam volna, hogy ez egy kedves amerikai hölgy. De egyébként helyes csaj, már úgy értem, hogy egy szép nő, egyébként helyes. Hát, jó fej is, ez meg aztán pláne. Nem akartam a négy betűs angol kifejezéssel illetni, ami M-mel kezdődik és F-fel végződik, de igen.
Igen, jóféle. Igen. Na jó, köszi, hogy elmondtad, ciao. Szép napot, sziasztok. Hello. Egyszer Rokkóval futottam össze a metroáruházban az M3-asnál. És felismerted ruhában? Micsoda megtiszteltetés. Így vásárolt az étteremben, de nem engedte a vele lévő hölgy, hogy képet csináljak vele, ide Szidi. Hát pedig a mesterrel kell. Hát azért a mester az, a mesterrel mindig fotózkodni. Azt mondja, hogy Ethan Hawke-kal találkoztam New Yorkban, közvetlen volt, és emlékszem, szopogató tablettával kínáltam, mert nagyon reket volt a hangja. Ethan Hawke. Aztán együtt edzettem Sziklával fél évet egy konditeremen Kőbányán, elég szokatlan igen, volt. Igen, és sokat posztolt egyébként róla. Ő itt forgatott? Igen, sokat szemben a Herkules című filmet forgatta itt, és rengeteget posztolt a Twitter oldalán, és őről mondják, hogy én ugye nem találkoztam vele, de tényleg mindenki azt mondta, hogy egy hihetetlenül közvetlen a csávó, nagyon jó humora van, nagyon jó arc. Igen. Egyszer Rákóczi Ferivel találkoztam a színpadon tavaly Dunajvárosban, azt mondtam neki, a rádióban alacsonyabb vagy. Azt mondta, ugye? Valószínűleg én azóta 104, én aznap 147 egyszer mondhattam neki. Gábor. Zamáriban napozott a Balázs és barátai mellett, először nem hittem el, de amikor a párom mondta, hogy itt a Bali, akkor kicsit nem túl feltűnően hátrafordultam, és tényleg. Voltunk idén. Idén nyáron ott voltunk, igen, Bianca küldte nekünk. Na van egy másik hallgatónk, aki összefutott, kivel is mindjárt megkérdezzük, Leonardo DiCaprio-val. Hoppá. Hello Betty, jó reggelt. Hello, szia. Ciao. Hol történt a dolog? Hát ez kérlek a Karib-tengeren, Sandbachnál, ugyanis egy luxus jachton dolgoztam, mint head of housekeeping, és a kapitány... Aha, kiként. Igen, hát stewardess, csengőnével takarítónő, és... igen, mert mindenki ezen el szokott álljulni, hogy stewardess, és nem, tehát... Hány fős jacht volt ez a 12 fő plusz 6 fő személyzet, vagy egy nagyobb annál, mekkora volt? Nem, majdnem beletapált, tehát 12 fő személyzet... tudott, nem, bocsánat, 12 fős vendégsereg, és 16 fő szolgálta ki őket, de ebben benne volt mindenki, tehát kapitány, szakács. 12-16. Az menő, az nagyon menő. Aha, és Leo jött a haverjaival? Nem az én hajómon volt, nekem a kapitány megengedte, hogy kimenjünk egy kicsit, mert nem egy szilveszter volt, és ilyenkor megengedték, hát horgonyon szoktunk lenni, és hát ilyenkor már az ember nagyon vágyakozik a száraz után, úgyhogy megengedte, hogy kimenjünk, és volt egy 2-3 órós szünetünk, és kint sétálgattunk egyenruhában, amikor megláttuk, hogy fú, ezt a csávot valahonnan ismerjük. Az ember azt képzelni, hogy ilyen biztonsági őrök körgyűrűiben elkalabba, napszemüvegbe elsározva, rejtőzve sétálna, de nem. Tök egyedül, gyerekek, mindenféle rejtőzködés nélkül, ott sétafikált kint a dokban, mondhatni, hogy lepetéztünk, amikor megláttuk, hogy ez most tényleg ő. És hát ugye mentek oda hozzá az emberek, kezet rázott mindenkivel, autogramatokat szólatott, ölelgetett. Normális volt. Aha. Nagyon nagy arc volt, nagyon-nagyon jó fej volt. Hát sajnos mi nem mentünk oda, mivel egyenruhában voltunk, és ennek a szakmának a renoméját nem ronthattuk azzal, hogy sikongva a nyakába borulunk, és autogramot kéregettünk, de nagyon-nagyon-nagyon jó arc volt, és tényleg nagyon jó fej volt. De egy másik sztori, amit nem mondtam az Annának, ami ezt übereli, amikor a Mészáros Lőrinc befutott az Artemivel. Nem, jobban mondom. Tehát a 46-lámas azimutjával. Nem, Máltáról. Gyerekek, találkoztam Soltész Rezsővel. Ne csinálj! És szólt hangosan az ének? Mi volt? Gyerekek, tehát számomra... Megcsillant a Q2? Figyelj! Tehát ott bevillogott minden azt, hogy mondjam. Dolgoztam itthon Magyarországon olyan területen, ahol elég sok híres emberrel találkoztam, és gondolom ti is tudjátok, hogy nagyon sok embernek van úgymond egy beállított személyisége a külvilág felé, és ugye van egy másik, ami a magánéletben, ez lehet rosszabb, jobb is, nem akarok neveket mondani. Rezsőnek csak beállított haja van. Az viszont nagyon. Nem volt már göndör, tehát ez pár évvel ezelőtt történt, és nem volt már göndör, de annyira gentleman volt, és olyan úriember, tényleg, ahogy ő annak idején a médiában megjelent, tehát hihetetlen. Én ott konkrétan, én teljesen legyökereztem, én hát veletek egy időse jött. De mi mondott valamit? Hogy ki is kezi csókolom, hölgyeim? Igen. Hogy szolgál kegyed egészsége? Egyébként szintén rátapintottál. Igen, erről ezt tudom elképzelni, igen. Modor Márton. Kezet csókolt, oda jött, kész csók hölgyeim. Kész csók hölgyeim. Nagyon jó. Igen. Úgyhogy óriási élmény volt vele találkozni. Szóval, de DiCaprio a kanyarba sincs volt, és ezért ez. Ennyi.
De köszi, hogy elmondtad. Puszi, Beti. Nektek is. Hello. Azért, amikor ott áll mellett a csort és szeresük. Azért. És azt mondja neked, hogy igen, hogy itt vagy velem, és szoríts meg a kezel. Szoríts meg, és figyelj. Jó. Jó, azért. Igen, csak nem énekel mindig, nem? Jó, mit van még egy hallgatók István. Hello, István, jó reggelt. Hello, sziasztok. Ciao, hello. Na, te találkoztál kivel? A gyereket játszottak valakinek a gyerekeivel. Gyabronka Józseffel. Na, mi történt? Hát mi Svájcban voltunk a sógoroméknál, és ott Zürich mellett van egy ilyen kis tökfarm, és ott hát egy ilyen élelmes svájci paraszt kitalálta, hogy sokkal jobban megél abból, hogyha a városiak kijönnek és megnézik, hogy milyen egy farm, mint hogyha valóban termelne, és akkor ezért kialakított ilyen mindenféle ilyen játszóteret gyerekeknek, szénakazlatból, meg ilyesmiből, és ott hát együtt játszottak a gyerekek az Adélnek a gyermekével. Wow, egy nagy testőrök kísérték, és... Az volt az érdekes, hogy nem voltak nagyok a testőrök, hanem... A fegyverük volt nagy, nem ők. De először nem is látszott rajtuk, de aztán utána azért, amikor már mondták, hogy ők kicsodák, akkor ugye el tudtam róluk képzelni, de először olyan furcsán figyeltem azt, hogy hát miért nézegetnek minket, miért méreget minket ott két pasi. És akkor szerencsére a sógoromnak a legidősebb lánya, hogy nagy Adél rajongó, mert mi nekünk fogalmunk se volt egyébként, hogy Adél ott van, meg hogy ő hogy néz ki, meg hogy kicsoda ő. Mert én inkább ezt a AC/DC Metallica vonalat követem. Ugye ebben nem ismeri meg Adélt, igen. Hát ő egy ilyen halálosan hétköznapi nő egyébként szerintem, ha egy ránézel, hát, szóval, hogy így... Ja, mondjuk Angus Young mellett is elmennél az utcán. Tehát simán, igen. Bácsi a közérből. Egyébként teljesen normális volt, a nagyszüleivel volt ott és a gyermekével, meg hát ezek a testőrök kísérték, és ugye Svájcban nagyon szeretik azért szeretik a sztárok Svájcot, mert azért az emberek nagyon... udvariassak, és a világért sem mennének oda zaklatni őket, hogy fényképet csináljanak, meg egy közös fotóra, úgyhogy nagyon szabadon tudnak ott mozogni, ezért szeretnek ott lenni. Nem, béki hagyják őket, igen. Persze. Csak aztán megjelent a férje, Istenes Bence, és vállalat, hogy már vált a szituáció. Igen. Na, köszi, hogy elmondtad, ciao. Szia, köszi. Hello. Ili írja, én nem találkoztam senkivel. Ili, te legalább olyan fontos vagy nekünk, mint aki találkozott. Így van. Mindenki fontos nekünk. Én nálam Kos János itt a dugiban a pálinkát a benzinkútod. Egyszer az irodában jó fej volt. Igen, nálad itt. Jó fej volt. Azt mondja, hogy Staller Ilona anyukájával egyházban laktunk a József Attilán. Egyszer találkoztam el, amikor pattanásos rocker fiú voltam. Hetekig el voltam a sztorival. Hát, így meg vagy. Ez biztos. Van ma? Azt mondja, hogy... Egy 10 éve történt Egyiptom egyik felkapott üdülővárosában, mi pont a csoportunkkal nyaralt Pálfi István tévés, mindenki megismerte, több száz magyar turistából a szállodában, de senki nem mert vele ismerkedni, viszont lebratisztam vele az első este a bárban. Másnap is találkoztunk, többször váltottunk pár szót, és megbeszéltük, hogy este találkozunk a bárban ismét. Én leívtam az akkori párom, hogy jöjjön a Pistával ismerkedni, vacsor után össze is futottunk velük a bárban, ahol én bemutattam őket egymásnak. István megkérdezte kíváncsian, hogy a párom mivel foglalkozik, amiről válaszolt, majd csípőből visszakérdezte, és te mivel foglalkozol? Én meg ott égtem, hogy ez milyen kérdés az akkori legismertebb tévéshez. És ami sem történt volna, közölte, hogy ő egyébként a médiában dolgozik. Aztán évfélig ittunk. Igen. Ez tök jó. És aztán másnap is találkoztunk vele a bárban, aztán azon a azután is kérlek megkommentálj, hogy sem esekelt még a bárban. Persze, hajnalban leugrottunk, innen valamit, ő még mindig ott volt. Mindig ott volt a bárban. Aztán elugrott a parlamentben. Michael Douglas-szal utaztam egy liftben New Yorkban, viszont a pláne az egészben az, hogy nem ismertem fel, csak utólag, amikor már itthon voltam és láttam egy újságban. 20 évvel ezelőtt Sylvester Stallone-val utaztam egy liftben pár emeletet egy szállodában, természetesen utána egy közös fotót is kértem tőle, ezt Éva küldte nekünk. Hozzám egyszer a pornos Kovi jött oda, hogy hagyd telefonáljam már egyet az én telefonon, mert az övén lemerült, és nem találod a forgatásra. Nagyon jó, mert nem éri el Mia Diamondot. Nem engedte, hogy vele menjek, hát ez nem szép dolog. Ez nem szép dolog. UB40 koncerten akartunk belugni Budapesten, a művész bejárónál feltűnt Verebes István, mondta, hogy nincs egyetek, és kiosztott mindenkinek egy jegyet. De jó. Nem is tudtam, hogy jegyüz érkedik is. Rajtam maradt egy pár tessék. Igen, Pálfi nem jött el mellénk egy bárban ma. Igen. Hobóval szaladtam bele 19 évesen a Mellé Színház mellett, beleütköztem a mellkasába. Óriási pasi, majdnem elájultam, gyönyörű hangon kommentálta az eseményt.
sajnos UFO sokkot kaptam, ezért se autográf, se ölelés, csak egy szakállas mosoly küldte nekünk Kata. Aztán micsoda? Ez nagyon jó. Egyszer egy benzingúton tankoltam, mentem volna fizetni, és az ajtóban dr. Csernus Imre levállalt. Észesebet. Levállalt. Külföldieket kértek, vagy magyarok? Kértetek, vagy magyarokat? Nem kell, volt semmi. Tehát kivel? Uh-huh. Jeremy Irons-szal találkoztunk az Élet Fesztiválon. Igen. Volt egyik, mert sokat nagyon Magyarországon. Sokáig, forgatott sokáig itt forgatott egy sorozatot. Itt. Igen, tök jó fej volt. És közvetlen. Oho. Kecskeméten laktunk Magda Marinkóval egy lépcsőházban, komolyan, nagyon kedves ember volt velünk, írja Tamás. Hát? Én nem tudom, hogy nekem ez egy ilyen pszichedelikus álom volt, vagy tényleg láttam Jeremy Irons-t egy japán étteremben egyszer Pierre Wood-ben elbeszélgetni, és a mai napig nem tudom, hogy én ezt behalóztam, vagy ők ketten beszélgettem. És én ezt nem tudom azóta se eldönteni, és van egyre több ilyen élményem, amiről nem tudom, hogy a valóság keveredik a fejemben az álvalósággal, vagy az álvalóság a valóság, és tulajdonképpen nem kell választ keresnem a kérdésekre. Ez nekem fix képem, hogy Jeremy Irons egy budapesti étteremben a Lánchídnál, egy japán étteremben beszélgetett Pierre Woodmannel, és én ezt mindenkinek mesélem, hogy higgyék el, hogy ez megtörtént. Tehát én ezt tudom, hogy megtörtént, ott voltam, láttam őket. Igen, és megkopottuk a válladat Angel Dark és tüzet. Tényleg, tudom, hogy ez megtörtént, és tudom, hogy a Pierre is nagyon sokat van Magyarországon. Igen. És ő is ugye sokat volt, és őt látták nagyon sok budapesti szórakozó helyen, meg étteremben. És én tudom, vagy ez csak egy ilyen projekció, hogy ezt itt kivetítem? Ugye a két kedvenc részem. Én valamit szeretnél nagyon. Ez egy nagyon durva projekció. Igen, valójában. Ruhába úgyse ismernéd meg őket. Hát, Jeremy Irons még csak csak Pierre Woodman kevésbé. És van vajon egy közös filmben lehetne gondolkozni? Velük? Nem. Mind a kettő egy színész óriás, de máshogy. Tehát, hogy mind a ketten a saját műfajukban. Itt alkotnak kiemelkedőt. Érdekes egyébként, hogy szerintem ilyen jellegű mozit nem nagyon vállalnak el. Ugye a Mark Wahlbergnél volt hasonló mozi, amit elvállalt, és a Susan Sarandon mondta most, de most tényleg, tehát hogy ez azt mondja, hogy ez még egy idei hír is talán, hogy ő például elvállalna felnőtt filmet. De mostani Susan Sarandon. Hogy ezt mondja, hogy neki ez kihívás lenne, és hogy ilyet még soha nem csinált, úgyhogy ezt például bevállalná. De szerintem nagyon kevés olyan világsztár van, igazi színész, hogy elnézést a felnőtt filmeseket, ezzel megsértem, de hogy az igazi színészek közül nagyon kevesen vállalnak el ilyet. Susan Sarandon azt mondta, hogy ő igen. Ő levet között, igen. Nem. Csak csinálna. Ja, csak csinálna. Rá is keresek, hogy néz most ki. 2010. Én veled nyaraltam szállodában Balázs egyszer külföldön, nem fettem fel a kilétemet, ennek ellenére azóta is nehezelek rád, mert utána a korábban nem ismertél meg. Elnézést kérek ezért. Nem jó az arcmemóriám igazából. Tényleg. De ha oda jössz, akkor, és elmondod, hogy hol nyaraltunk együtt, akkor lehet, hogy megismernek. Pár éve egyiptomi nyaraláson, aki éppen Tibi bácsival nagy tumultus a leszállásán, egyszer csak megszólal. Na, Tibi bácsi mindjárt elint. Nem már! Úristen, és ráadásul ő magáról mondta, hogy Tibi bácsi mindjárt elindézi. Ő belerakott kicsit ebbe a szereplőre. Tibi bácsi. Intézem már Tibi bácsi, hogy jön a busz, mert nem tudunk leszállni egy szereplőre. Jó, oké, Tibi bácsi mindjárt elindézi. Na jó van. Hát akkor ők is emberek. A világsztárok is jó fejek, kedvesek is tudnak lenni. Nyilván nem mindenki. Oké. Na. Fölveszi ő még, vagy nem veszi föl? Játsszunk akkor? Nem veszik fel. Jó, akkor játsszunk hármasugrást már itt, és valami minden igaz. Egy hallgatom. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Fernando Alonsoval találkoztam Dubájban 2 éve. Ki is törpe? Megvan a jó indulat. Én Alonso tényleg rettenetesen pici, és irtózatosan nagy feje van. És amikor először láttam Alonsot kint a formányon, nem gondoltam volna, hogy ennyire apró. Tehát a Forma 1-es pilótáknál szembetűnő, hogy egyszerűen a realitásnál is sokkal kisebbek. Tehát a Hamilton mellett úgy mész el, hogy nem figyeled, mert rettenetesen pici, apró és vékony. És az Alonso talán még kisebb. Ilyen kis mini óriások. De tényleg, óriási fejjel. Hogy nem dől el. Ekkora az Alonso is. Az összes pilóta, az összes pilóta rettenetesen pici és nagyon vékonyak. Tehát, hogy így. Viszont tudnak valamit, amit igen, nem annyira. Persze, ugye? Hát kiváló. Inkább vagyok a világ legismertebb törpén, mint valaki, aki röhög rajtuk, de igazából senki semmit nem tud róla mondani, ami emlékezetes lenne. Persze. Itt van velünk Levi, hello Levi, jó reggel, ciao. Sziasztok, jó reggelt. Hello, honnan hívtál minket? Budapestről, 13. kerület. Ez az. Jaj, hát csókos. És mit csinálsz arra felé? Mindig kevesebben vagyunk, mint a lőrincé. Dolgozom. Az igaz. Dolgozom, mit dolgozol?
Közgazdász vagyok. Wow, vagy egy közgazdász. Ortodox, unortodox, melyik vonal? Egyik sem. Egyik sem. Jól van, oké, okay. Na figyelj, hát akkor nézzük meg, hogy minek a kérdések. Egy közgazdásznak ez nem okozhat, gondol. Na jó, ne stresszeljetek. Milyenek, Jani? A közgazdászok? Igen. Szerintem mi mindegyikes műveltek, hozzám képest iskolázottak. Köszönöm szépen. Melyik tornaszere lett kétszeres olimpiai bajnok Magyar Zoltán? A, mi ez a... Ló. Az, ló. A magyar lándort lóra nevezték. Bizonyám. Jó van, ne villog. Így van, a Bucogi szaltót például nem. Hát nem. Na figyelj ide. Melyik hazai város szokták a nyugat királynőjének is nevezni? Nyugat királynője? Igen, hát itt a nyugat azért segíthet esetleg. A nyugat királynője melyik hazai város ez? Szombat. Jó vagy. Ügyes vagy. De jó vagy te! Szupi. Így van. A dél királya ugye Rákóczi Feri, a nyugat királya pedig Szombat. Igen. Szupi. Na mi legyen, Levi? Menjünk tovább, egyszer játszunk, nem? Hát... Igen, jó hozzáállás lehet ez. Sanszos. Ki tudja, hát most... Itt szól a harmadik kérdés. Milyen nemzetiségű volt a világhírű festőművész Rembrandt? Rembrandt. Na? Nem használok neked, de... De most igen. Ja, nem használok, igen, de nem használok neted, de most beütöm. Uh-huh. Hát én valami Beneluxra tippelnék. Jó, van, most már ne csinálj úgy, mint a gondolkoznák, a mondd ki, hogy mit ír a Viki. Na, most persze. Beneluxra tippelnék, de még nincs. Holland. Legyen Holland. Jaj, te kamus, te! Beneluxra tippelnék, jövő pillanatban úgy emlékszem, talán a 18. század. Igen, csak mondom, akkor... És olvasod. Igen, és masszív olvasás zajlik. Már az időtájban a Benelux államok meg a kanyarba se voltak, de hát... így van, Holland, abszolút. Na, jól van. Mindegyik, legalább azt mondod, hogy mindegyik netről ment, vagy volt, amik útfőből? Az utolsó az netről. És az utolsó előtt is. És az utolsó előtt is. Nem, az első az fejből ment gyorsan. A második az meg segítettek a többiek egy kicsit. Akik szintén netről néztek. Jó, de figyelj, ez egyébként megengedett, szóval nem baj, nem baj. Csak akkor mindig gyorsabb meg kell lenni. Igen. Hányan játszottatok most akkor tényleg? 10. Komolyan? És mégis az internet húzott ki a bajból, mi? Jó van, ez az a fránya klasszikus műveltség a rohadt életben. Igen. Oké, okay, küldjük az ajándékcsomagot nektek. Köszi szépen. Köszi ezt. Hello. Hello. Szép napot, hello. Ciao, hello. Hello, hello. Ja, igen, ilyenkor jönni szokott valami. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Eljutottam moziba múlt héten, képzeljétek el, végre megnéztem a Tök Limonádé filmet. 4-5 hónap után sikerült moziba vinni a feleségemet. Megnéztük ezt a szörnyű című... De szépen mondtad. A nejemet. Az asszony. Elvittem az asszony. Elvittem az asszony moziba, mert már nagyon sír. Hadd györüljön már. Hadd györüljön a nejem. Ki választotta a filmet? Én. Mindig jól választott, tudod. Mit kaptál érte, hogy mellé lőttél? Nem, képzeld, tetszett neki, nem. Ez a szörnyű című Haverok fegyverben, aminek borzadája című, és soha nem ülnél be rá, ha nem olvasnék filmkritikákat állandóan. Ez egy jó film. Azt mondtad, limonádé. Igen, hát jó, hát nem egy komoly, jó, nem egy művészfilm, vagy nem egy komoly. A másnaposok rendezője rendezte, és arról szól, hogy a Pentagon hogy ír ki mindenféle tendereket arra, hogy kiszállíthat nekik fegyvert. És egy igaz történet alapján bemutat két amerikai, kicsit ilyen Wall Street farkassal, főleg úgy, hogy az egyik srác az éppen abban játszott. A Leónak a társát játszott, a nagy darabot. Ő játszik ebben a filmben is. Ugye nem láttad a Wall Street farkassal? Igen, akartam mondani, láttam, hogy ne nézi az arcodon, hogy nagyon okosan nagy nézel. Nagy darab srác. Láttam, hogy elkavarodtál. Azaz. Én nem tudtam, hogy így lehet fegyvert szállítani. Elmondják a filmben, hogy a Pentagon kiírja tulajdonképpen egy bizonyos oldalon, ami nyilván ugye be kell jutni, de be lehet, ahol te egyébként, ha vállalod, hogy leszállítasz, nem tudom, 1 millió AK-47-es töltényt Irakba, vagy nem tudom, akkor te ezt tulajdonképpen teljesen legálisan megcsináltad, és elmondja, hogy ugye a háború az mekkora üzlet, mennyi pénz van benne, mennyi dollár, milliárdot köldenek egy fegyverekre, töltényekre, rakétákra, és hogy keveredett bele ez a két amerikai, ami egy igaz sztori alapján van, hogy ilyen kis berettával üzleteltek, majd felmennek erre az oldalra. És nem más a feladatod, mint hogy egy olasz, mit tudom én, Beretta árussal, te lekössél egy dílt, elszállítasd, és elvidd mondjuk ezt Irakba. És ez teljesen legálisan zajlik, vannak legális fegyverkereskedők. De nem egy Beretta, hanem mit tesz? Kell neki mondjuk 50 000 darab Beretta, és barom ideges, hogy nem érkezik meg Irakba a szállítmány. Hogy nem mindent a Pentagon visz, illetve elmondja valami gerjed, hogy a nagyobbakat bizonyos szállítók viszik,
tehát azt nem engednek, aha, de kisebbeket például bevállalhatsz. És arról szól, hogy keveredik bele ez a két pali. Úgyhogy egyszer csak 300 gondolom. Millió dolláros fegyverrel, fegyverkereskedelemben vannak benne, és hogy mi a vége ennek, és hogy történik. Jó, egyébként egy kifejezetten jó film. Nem, te Wall Street farkasat. Igen, ez Jonah Hill. Igen, ő a színész. Nagyon jó. Ja, miért nem ezt mondod? Hát nagyon jó a csávó. Mondod itt nekem, beugrott hogy volna? Persze. Szórakoztató. Fogalmam. Szörnyű a címe, de a film egészen szórakoztató. És én imádom az olyat, ami igaz történet alapján van. Tehát valóban tök jó. Jónak ígérkezik. Na jól van. Oké, már így elment az idő. 3-10. Hát, komolyan mondom. Komolyan mondom. 9-re jön az ember, tök jó, mi? Hogy rohan az idő az ember. Lassan mehetsz a gyerekért. Még nem hívtak. Még zajlik az oktatás, úgyhogy csak délután kell menni. 3-10 lesz pontosan 8 perc múlva. Ha van friss közlekedési híretek, küldjetek el nekünk, mi pedig jövünk nem sokára egy pici szünet után. Hölgyeim és uraim, ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 3-10 lesz pontosan 4 perc múlva. Itt vagyunk. Hello mindenkinek. Győr elkerülőnél mindkét irányban torlódás van. Egy kis busz átszakította a felező korlátot. Tomi, köszi, hogy ezt elküldted nekünk. M1-es autópályán Győr mellett egy kisebb és később egy nagyobb baleset is van. Torlódás mind a két oldalon. Ezt Dávid írta. Spoilereztem? Nem mondtam el a filmet, csak ezt elolvasod a leírásában. Nagyjából annyit mondtam el, hogy keveredik két amerikai. Spoilereztem, mert elmondtad, hogy játsszak már a mozikba. De most lelkifurimban, mert én sem szeretem, ha előnek egy filmet, többen megírták, közi hétvégén akartuk megnézni, de hát ezt elolvasod egy ismertetőben, hogy két amerikai belekeveredik az amerikai fegyverbizniszbe, és 300 millió dolláros üzleteket kötnek. Hát spoilerezés volt, akkor tényleg nem érdekel a film, mert hogy semmit nem mondtál, de ha erről szól. Csak gondolkoztam, nyugodtan legyetek szigorúak, bocsá, előttem, nem akartam, hogy én sem bírom, ellövik, de hát ez nagyjából a leírásba. Na mindegy, remélem nem mondtam semmit, tényleg érdemes. Egyszer meg lehet nézni. A sok ilyen Marvel-es képregény adaptáció mellett már szörnyek. Ezt szeretik most, imádja mindenki. Gyerek felnőtt. Nekünk is menni kell most valamire megint. Igen? Aha. Mire mentem? Nem most? Tudom, mondták a gyerekek, hogy van valami, ami őket érdekli, mondtam, hogy ott van. Ez Spielberg gyerekfilm van, ez az én kicsi drágám, kicsi élete. Mi ez az óriás? Az óriás. Igen. Hát ők nagyot perecelt. Tényleg? Na, nagy bukó Amerikában is. Igen. Na, ha van még közlekedés, akkor küldjetek el nekünk. Jó, hogy tudjunk segíteni. Ugye mégiscsak szeptember van, kitört a suli, úgyhogy biztos áll egy csomó helyen a forgalom. Segítsünk azoknak, akik még most értek be a gyerekkel. Azt ki mondjuk, mert ez már második olyan végén nagyon nagy baj. Már érdemes gondolkodni a visszaúton. Igen, és sárga Ferrari szántja az M3-ast, vigyázzon mindenki. Na. Miki küldte nekünk. Na, mi pedig mutatjuk, mivel foglalkoztunk ma reggel. Én kicsit később jöttem. Már komolyan kezdek arra gondolni, hogy a hangomból jön valami olyan, ami betorzít a mikrofon, de hogy ez így elég bosszantó. Nem lehet, hogy be vagy poloskázva a bőröddel előtt. Biztos vagyok benne, hogy lehallgatnak egyébként. Nem csipog a telefonotok nektek? Most az iskolából vagy valahol? Nem, most már hetek óta azt gondolom, hogy lehallgatnak. Állandóan pittyeg a telefonom, miközben beszélgetek. A beszéd közben. Igen. Akkor a másik veszi. De nem olyanok hívnak, akik nem. Meg nem az a pittyegés van. Aha. Meg eltűnik, teres lesz, visszhangos, megint pittyeg. Hát vagy megint Ura. Használt alkatrészekkel javította meg Gyula a mikrofonokat. Ami van, itt a végén már. És áttette a telefonomban, de ezért pittyeg az is, és nem működik a mikrofon se. Szóval később jöttem, mert gyerekeszülőként talán ez megbocsátható, de az embernek az iskolában, ha iskolában vagy gyermeke, ott kell lenni. Ezt nem szabad elmulasztani, ilyen pillanat azért kevés van, úgyhogy nem jöttem, viszont ti felhívtatok, már ahogy látom egyébként egészen korán, amit nem vettem föl. Próbáltuk. Igen. Ki volt a 30-as száma? Sikerült kinyomozni? Ez, itt. De ez nekem meg egy ugyanakkor meg magánszámot jelezte. Nem, az meg az annától, ha hívod az. Látod, nincs hívóazonosító, ezt jelezte, amikor hívtatok. Vagy várjál, nem, az annától van a 30-as tőlünk, innen a stúdióból, ez pedig a nincs hívóazonosítós. Ja, azért mondom, 653 a 30-as szám, hát mondom, ezt nem. De aztán elértetek, úgyhogy tudtunk beszélni, és elmeséltem, hogy milyen. Szülőként, amikor az ember gyereke iskolában megy. Büszke apuka. Így van, kicsit büszke apukáskodtunk, úgyhogy ezeket a pillanatokat most megmutatjuk újra. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 8 perc múlva pontosan 10 óra. Csabi, hello! Jó reggelt! Ja. Jó reggelt, szevasztok! Elindult nálunk is. Igen? Egész, nem tudom, most már két hete folyamatosan úgy vágták visszafele a centit, hogy rosszul voltak, hogy úristen, jön ez! Nem mondok jelzőket, ők miket mondtak. Majd tegnap kisebbi fiam Demeter bejelentette, hogy ő 6-kor fel szeretne kelni, és 7-re bent szeretne lenni az iskolában. Jézus. És mondtuk, hogy de hát csak 8-kor kezdődik.
Azt mondta, nem baj, ő emlékszik, hogy már tavaly is így járt be, mert hogy 7 órakor ott már van valami ügyelet, és ott jókat lehet játszani, mert addig nincs tanár, nincs felügyelet, nincs ezért, tehát hogy kevesen vannak, nem kell lögdösödni. Úgyhogy azt képzeljétek el, hogy 7:00-kor mind a két gyerek bent volt az iskolában. Hát és kijöttél a levegőbe csaptás, azt mondtad, újra van értelme az életnek. Nem, mert én már reggel 6 óta itt vagyok, mert most készítem elő a slágerlistát, de a Laura viszont ezt tett. Tehát ő 2 napja ebben él, hogy nem tudom, füzetek, nem, nézd, vinyetta, hogy kell ezt mondani, tudod. Úgy, jó lesz, ezek, értjük. Meg a uzsonnás zacskó, meg az, maga az uzsonna, meg a nem tudom, iskolatáska, meg a hegyező, meg a nem tudom. És ez tulajdonképpen az a, én azt gondolom, hogy ez a Laura érdeme mindenhol, talán az anyukák érdeme, kivéve Balázséknál a apukáé. Ez egyszem alkalom volt, legalábbis novemberig, hogy be tudtam vinni a Bennit utána majd sűrűben, de igen, hát ez anyukás, főleg azoknál az apukáknál, akik korábban mennek, igen. Úgyhogy elindult, nem tudom milyen lesz a délutánjuk, sejtem, hogy majd kicsit lelket kell ápolni. De aztán az is lehet, hogy jól veszik az első napi hát persze, már persze. Hozzá vannak szokva. Az állt, már trenírozva vannak. Igen, Robert úr ráadásul most megy fölsőbe, tehát ő már 5. Oh, hát most ér a vándorlás, hát ilyet még tudod, egyszer letette a táskáját, ott maradt kéz. De azt, hogy most hogy fogja maga után vinni a táskát, nem tudom. Várj. Ez még mindig van. 5. Még persze, hát a kémia, ha tanulsz, mondjuk 5. még nincsen, de ugye specifikusak az osztálytermek, hogy az csak ott van. Fú, de gyűlöltem. Most de és gondolod-e, hogy akkor már kell cipelni az iskolatáskán kívül, akkor már mindenhova a tornacuccát, a téli kabátját, a nem tudom mit. Teljesen reménytelen. Mindig elvinni egy másik terembe. Így hagyta be mindig mindenemet. Teljesen reménytelen, hogy egy 11-12-es gyerek minden nap minden megtaláljon, eltegyen, elcsomagoljon, kicsomagoljon. Sejtem, hogy a Rómában is így lesz. Én azt hittem, erre sikerült már valami jobb megoldást, és ez csak a mi gyermekkorunkban volt, ez a 5-től vándorolsz osztályteremtől osztályteremre. Ez ugyanúgy van. Ugyanúgy. Ugyanúgy. Mert aztán kimiben viszont megszűnik, vagyis ott nálunk már például ott ben volt egy osztályod, és ott végig toltuk a 4 évet. Fizikára, kémiára. Bár fizikára, kémiára ott is lementél más termékbe. Tényleg. Ha van még kísérletezés mondjuk kémia órának. De miért nem költöznek a tanárok? Mert kicsit macerás lenne az egészet. Nem, hát mindig a tanárok. Bumzenég őket, meg kipettálkot. De senki nem a gyereket, nem? Igen. Na, hívjuk a naphallgatóját. Jó. Na. Akkor ma reggel már nyugodtan tudtál kulázni, mi? Nincs is jobb gyerekek. Üres. Morning show. Az bizony, jó reggel. Szervusztok, sziasztok! Vegeta, nagyon jót írtál nekünk, pont amiről Csabiról is beszéltünk, azt írtad nekünk reggel, szülő vagyok, sok felkiáltó jele, vakáció. A legnagyobb igazság egyébként tényleg. Véget ért a meló, jön a vakáció, a gyerekek újra iskolában. Igen. Isten vagy, köszönöm szépen. 5 éves a lány, de már megőrített, hogy az óvoda legyen. Már kész vagyok. Na, akkor nyugi van most délutánig, nem? Tehát most akkor a munkán kívül persze. Így van, non-stop. Úgyhogy nagyon jó lesz. Köszönöm szépen. Hol hallgatsz minket? Merre vagy? Éppen Mezőkövesden vagyok, sofőrködöm, te pesti. Csak Mezőkövesde értem le, amíg ment a műsor. Aha, jól van. Örülünk, hogy mondtad, és örülünk, hogy minket hallgatsz. Köszi. Köszi, sziasztok, szép napot! Hello, ciao, köszi, hogy írtál. Csabikám, milyen zenék, remek zenék, mondj valami jót. Előtte, bocsánat, csak egy mondat Alexről, a lovászfiúról, akit tegnap este, vagy tegnap reggel küldtetek érte autót, az autó defektet kapott, nem tudott érte menni. Telefonált a kívánság műsorba Alex, hogy még mindig ott van, és délután nagyjából olyan 1:30 körül tudott úgy bejelentkezni, hogy végre fuvart kapott, és megy Pest felé. Oh. Atya Isten. Tehát addig sétált, folyamatosan megtett, nem tudom, több 10 kilométer, de lényeg az, hogy most már valószínűleg Pestre ért, úgyhogy egy fuvaros, Miki nevű fuvaros felvette őt. De jó. Na, meg hozom nektek azt a dalt, amit nálatok hallottam először, 1-2 napja, Geszti Péter Wolf Katival, ugye a Létvágy című albumon a Geszti nagyon sok énekessel dolgozik együtt, ezek egyike Wolf Kati, akit ugye még az X-Faktorban ismert meg, és már dolgoztak együtt korábban, ugye írt neki szövegeket, és most együtt énekelnek, mert ugye Geszti is énekel ebben a dalban, nem csak rappel, hanem énekel. Ideje, hogy 30 év után. Na, hát igen. Akkor ha nálad lesz, akkor már nálunk nem, ugye? Nálatok már nem. Jó, nálunk nem volt. És ezzel nektek most már vége. Átadtuknak ma. Átadtuk ezt a dalt neked, igen. Jól van. Kösz. Csabikám, 555-55-00, már ezt nem neked mondom a hallgatóknak, kérjetek sok dalt, mi pedig jövünk holnap. Kérdezz egy hallgató, hogy vagyunk-e, hogy újra Best of van, az csak a múlt héten mondt, vagyunk holnap, természetesen. Most már azért mi is szállingozunk vissza egy a szünetről. Ja, de ha nem akarjátok, nem lesz. Vagy ha meghallgatnátok egy tavait? Egyébként nem rossz az ötlet. Legyünk egy Best of van. Nem rossz. Ki a hallgató, ne őt küld el, rátkenjük. Igen. Jövünk holnap, akkor szevasztok! Ciao. Ciao.
és uraim! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.